Sziasztok, srácok, mindenkit! Szerda este, amikor egy igencsak fárasztó nap után úgy döntöttem, hogy nem fogok rogue traderezni, mert nincsen semmi agyam hozzá. És helyett egy olyan játékkal játszok, ahol Szotyi megoldja helyettem az egész mappot. Ez a tervem. Amúgy remélem mindenkinek jól telt eddig a hete, üdvözlök itt mindenkit és jó szórakozást kívánok a streamhez, üdvözlőt jó szórakozást neked is, és... Szotyi, emlékszel, hogy hol tartottunk? Meg kell tetnünk valakit. Jaj, de jó lesz. Most kicsit rámegyek jobban a trappekre. Mi történt veled? Mi történt velem? Miért vagy ilyen hangos? Kinyitottam a számat. Úristen! Elkezdtem beszélni, csak mondom. Na, kaptál -6 decibelt, az jó lesz. Na, akkor még egyszer. Azt mondja, ez. Lé. Igen, úgy, nagyon jó. Lé. Hallod, megijedtem. A macskám is megijesztett, ma te is megijesztesz. Ó, basszeg ez a nap. Igen, a jövőti tervek, srácok, azok úgy lesznek, hogy hétfőn fogom valószínűleg kezdeni a szobatont, és biztos, hogy egy hetes tervezek, tehát pénteken lesz vége, maximum, ugye tőle fog függeni, hogy meddig tart, viszont lesz benne egy nagyobb szünet, ami a csütörtök délután per este lesz. Tegelcsüzsi gyúszrakozás. Nagyon jó. Tegelcsüzsi gyúszrakozás, hogy jól telik eddig a hetes jókösorás a streamhez. Valahogy úgy. But okay, enough of that. Babysitting this thing is really not my, well... Szotyi, itt vagy? And anyway, it's cliché as hell that the main female character here is supposed to take care of a baby. What's next? Cooking someone dinner? Well... You're not serious, are you? In order for Gorgu to get stronger, he needed to be fed. But it was not overpriced food in jars he craved, but something with more substance. Heroes. Living heroes. Jaj, na, Grogu. Gyere! Megethetlek. As luck would have it, a few of the resident dwarves had just apprehended some thieves. Presumably, Gorgu would find them just as tasty as normal. Na, az nagyon jó. Forward, men! Fight this abomination! The alliance of good shall not fail! Well, not again! Heroes prepared to push towards the dungeon and would inevitably encounter Gorgu. Apparently, Talia had to ensure not only his empowerment, but also his safety. Oh, this baby Hát ez hihetetlen, bazd meg. Mit tettem? Nem te. Szerinted kezdtek el megint fúrni? Jó munkás emberek, anarchi. Értem. In order to catch living heroes for Gorgu, a prison would need to be built. Immediately, Talia and the incarcerating evil set out to build such a room. Prison? Sounds like a sensible thing to do. But it's fun to watch some sorrowful characters languishing away there. Az a baj. Jézus, hogy hozd neked ajtót minél hamarabb. A Treasury direkt nem fejezted be? Nem, még csak körbe mentem és megadtam, hogy mit ássanak. Így. The planless evil scouts had discovered some undead that Tristan had captured. These necromancers and vampire queens would be a jobb lenne, hogyha izének adnál ajtót először a Treasury-nek, hogy jobban termeljünk pénzt. Jézusom, Tipcsin, nagyon szépen köszönöm az iszonytató csircs, köszönöm szépen a támogatást, és üdvített jó szórakozást neked, remélem jól telik eddig a hét és köszönöm a streamhez.
Én is nagyon szépen köszönöm a Twitchnek a bónusz sírt. Az a baj, hogy megint, hogy azért nem jó, hogy kiástad az izét is, a Creatomatos workshopot, mert annak megint leesik így, tehát minden szoba, amit kiásolnak, a béka picsájába leesik az izéje. De... Jaj, Szotyi, egyelek meg. Ez hihetetlen, bazd meg. Megint mit tettem? Nem, fölöttem. Nem értem, nem tudom mi történik, és kezd kiégni az agyam. Munka van, Anarhi. Hát az Valakinek nagyon azt jó. is meg kell csinálnia. Ja. Payday. Igazából eddig el tudok jutni hamarabb. De úgy a baj, ez is kell, ja. Miért 7-kor fúrnak? Anarhi? Magyar. Én azt a csíkot direkt nem nyitottam ki, te most direkt kinyitottad? Aha. Köszönöm. Miért nem nyitottad Igazából. ki? Mert szerettem volna, hogyha a blindos szoba csak egy ponton nyílik ki, és egy ponttal lesz... Most rákényszerítettél arra, hogy ezt az egészet be kell húznom telibe izével. Ami egy vagyonba kerül. Értem. Minden az én hibám. Nem minden, de az, hogy nincs pénzünk, az most a te hibád abszolút. Van 930-unk. Még nincs. Igazából most még van. Mire akarod elkölteni még a pénzt? Hát szerettem volna trappeket letenni. Hát de úgy sincsen még workomatod, mert a szoba még nem termelte ki. Szotyi, kintre is tettél egy szoba pontot a izé elé. A bejárat elé, ami bal fölül van. Most már visszavettem. Ne, ja, akkor csak nekem nem tűnt el ott kint. Aha. Jó. Na jó. Én megvenném először a unitjaimat, hogyha neked az nem gond. Mint? Majd, hogy elkezdünk trappelni. Jó. Oké, viszont akkor utána a kapásból nekem trappelnem kell. Jó, hát hagyj vásároljam össze magamat, aztán trappelhetsz, addig meg a snotok dolgozhatnak a vackaikon. Meg kiásodsz itt több szobát is, amerre arany van, azt izé elszabadulhat jobbra-balra. Megint fúrnak, mindig fúrnak, Jojo. Permanens. Üdvözlőt mindenkinek és jó szórakozást kívánok még egyszer, és Jojo, neked is jó szórakozást kívánok. Remélem jól telik eddig a hét. Annyi amúgy, hogy az a fönti rész amúgy, amit ki van alakítva, azzal a 3 smile trappel, a 2 small trappel és a 2 treasure-rel, az egészen fasza. Igen, ott megvan rá a lehetőség, hogy ilyet építsenek. Brothers, the time has come.
Now it is up to us to bring the realms of good to blossom once again. There in the underground, my evil stepsister has allied herself with the deviant creatures of chaos. The absolute Csinálhatunk evil's olyat, last hogyha stand. szeretnéd. Forward, men! Nem az csak, hogy az olyan jól sebzett, nem tudom. Once and Aha, for aha. all. Jó, hát hogyha te így láttad, akkor jó. Hát figyelj, most Nyitott vagyok mindenre, csak ugye az elég sok csapda. All right, creatures, we'll show my brother. tudom, mindjárt már csak egy szerelemre van szükségem, és meg vagyunk a fullos szellembandával, aztán... Don't hurt them too much, because we need them alive for Gorgu. Jó, és innentől kezdve én meg vagyok a pénzköltéssel egy ideig. Közben megjöttek a hírók. Your enemies are in the dungeon. Ding dong, it's payday. A slime amúgy az... Igen. De arra akartam volna kérdezni, hogy a slime az csak ott lassít, ahol önmaga van, vagy az máshol is lassít. Meg amúgy tudod miért van? Mert a Thrasher amúgy stunnol. Most nézem. Ugye a Thrasher az actually stunnol, miközben pörög. Tehát a Wallblade-ek azok slow-olnak, és a Soul Trap az csak slow-ol, viszont a Thrasher az fullba lassít. Tehát az lestunnolja őket a falkba. Ó, lejött még egy alak hülye gyerek? Na de jó. Ó, bazzeg! Mindig elfejtem, hogy itt nem tudok célpontot kijelölni, azt néha rányomok a falakra. Talia and the merciless evil had repelled the first wave of attack, but the heroes would not stand idly by and would soon move in again. I sure hope Amúgy, so. hogyha valamennyi pénzt meghagysz, akkor tudok fejleszgetni is, csak... Come on, bring it on, bring it on, like lambs to the slaughter. Elvileg most már nem fog tovább csökkenni a pénzünk. Olyan hirtelen. Majd szólok, amikor a következő csapda munkába belekezdek. Próbálok megint ugye ezt a farmolni dolgokra. Azon filózzok, hogy próbáljak előbb megnyitni egy egy Magic-et neked. Hát amúgy, hogyha a Magic-et beadod, akkor azzal sokkal gyorsabban tudok haladni a csapdákkal, mert akkor tudok dobozt kézben gyártani. De azokat kéne ugye egy Arcanum először, meg kéne egy Basic Spell. Hát...
épületet meg tudom nem, építeni. csak ugye mi? Ez az Arcanumot tudok csinálni bármikor, az Nincsen nem lesz kifejlesztve. akadály. Igen, tudom. Tehát inkább az a gond, hogy az nincsen kifejlesztve. Nem Ja, az a gond, hogy nem így. tudsz csinálni, hanem hogy nincsen fizikailag kifejlesztve. Ja, és az 200 even lesz mind a kettő. Ja. Egyelőre fejlesztem azt, hogy mennyi lényünk lehet. A démonok. Azért őszintén szóval azzal tudok pénzt is csinálni. meg Tudom, csak tudok ugye még izét is. 200-ba kerül az, hogy egyáltalán a spelleket megnyissam, tehát 400-ba kerül összesen. Tudom. Tisztában vagyok vele. Mondom, Nem azért mondtam, hogy nem vagy vele tisztában, csak mondtam, hogy az... Nekem az nagyon megkönnyíti az életemet. Ja, most én próbálok valamit összefarmolni itt. Izéből. Evilnessből, csak ugye mert nincsen meg az izé. Az a baj, hogy annyira kell a vámpír, meg nem tudok healelni. Az a rohadt nagy bajom. A vámpír healeli az élatokat, és azon nélkül igazából bucira vagyok rúgva. Azért akarnám őt kivenni előbb, és ugye akkor meg lenne az, hogy hozzáférek több mindenhez is. Jó, és akkor ennyi, amit ki tudok hozni. Jó. Most nem fogok pénzhez hozzányúlni egy jó ideig. Egy nagyon-nagyon-nagyon jó ideig. It's payday. Nincsenek is creature-jeink. Kreatúrhuszok. Ja, mindegy. Várj, csak most pont van a legem. Ahhoz, hogy megvegyem. Jó. Jó, akkor meglódulok vissza lefelé. Hát a vámpírok darabja, amúgy az biztos, hogy olcsó, ha jól emlékszem. Ja, 1800-ba kerül egy darab, szóval... Az szinte ingyen van. Dolgoznak a srácok, szóval... A vampire queen joined the undead evil. Her Az gyors volt. were captivating. Az gyors volt. Hát ennyi kellett, hogy megegyen a 450, aztán elkezdtem őket venni. Hát igen, csak a múltkor a Vampire Queen az valami... Éppen, hogy mikor bementél a jobb alsó sarokba, akkor jelent meg, mint tudom én, 15-20 perc játék után. Hát, ja, de akkor nem tudtam, hogy mit csinálok ezen a mappon. Nem is ezt akartam, hanem téged. Azért mondom, hogy most, hogyha megint vársz egy kicsit, akkor felvámpírkodom magamat. Vámpapírkodom magamat, jönnek befelé a hírók. Nekem hallod az a treasure plusz odakint az így mindig ott van, az ott lakik, a költöző. Helyes. Próbáld meg A lezúzni. gold vein is almost exhausted. Ja, most már levette nekem is. Hogy tudok lávát letenni? Azt mondd meg nekem. Szerintem még nem tudunk ilyesmit. Na, a hősök át fognak jönni. Azt tudom, azt nem baj. Igen, csak próbáltam kívánni, hogy ilyen a negyedik vámpír, hogy ugye többen lépjenek szintet.
have entered the dungeon. Another hero attack broke uselessly on the defensive evil's dungeon. Na, ki ajánlom? Te is ugye behajlal 3-kor. Nem. Nem. Amúgy a potion-en gondolkoztam még, hogy azt kihozni. Én nem éreztem a potion-t olyan erősnek. Hát, amúgy nem rossz az a cucc alapból. Mindegy, az lesz, hogy a srácoknak kell néznem, hogy kilopták-e már magukat. Király. Akkor ennyien húzzatok ki itt. Ding dong! It's payday! Goblinkáim megint a tetőre mászkálnak. Őre. A dungeon gate leading to the underground opened up in front of the delighted evil's army. Yes, I am very delighted. I am so evil, I am so delighted. A gold vein has been mined out. Jó, az baj. Once again, many heroes gathered to attack the dungeon. Hogy állsz az építkezésekkel? Hát én most elvileg egy darabig most meg leszek. Destroying evil had defeated the dwarven jailers, and Úgyhogy thus gained költhetsz pénzt, ha access to their szeretnél. secret prison. Nekem most a... Ezek kellenek. Innen ki tudjuk lopni a... Ne vidd ki őket!
Nem tudom, hogy evil termele, hogyha mi a fene? Jó, hogy te most már ide be is jöttél? Ja, azt ki is írtottam az egész helyet. Há. Én ezt bezúztam teljesen. Vagy nem kellett volna, vagy mizu? De, jól tetted. Entered the dungeon. Csak Uh, ez az utolsó szó, amit hallottam, ez nem esett jól. mi? Enemies have entered the dungeon. Ja, abba a hülyék megjöttek onnan föntről. Kéne még még több workshopos nyonyi, mégpedig azért, mert most néztem meg, a trappeket újra kell tölteniük cuccal, és az izébe kerül. Szükségem van. Oké, igen, mi a fene? A börtön, amiben kiszenvednek a hülyék, az evilness termel. Ó, nagyon jó, hát akkor ezek most ott fognak rohadni. Yep. Most néztem meg, hogy ha nézed, akkor ilyen kis evilness golyókat dobálnak maguk alá. Vagy halnak elfelé. És amúgy megváltod, míg majdnem megdöglenek, és utána kidobhatod őket góbunak, meg góbunak tök, hogy tele vannak-e, vagy nincsenek. Viszont a probléma az, hogy most körbe fognak futni az izék. Gobók. Igen, tudom. Az a baj, hogy ugye nincs kifejlesztve nekünk a saját prisonunk, így nem tudok építeni egyet. Hát még nem tudtam oda, hogy kifejlesztem, Szotyi, mert az 300-ba kerül az, hogy saját bereszünk legyen. Ide nekem dolgozom rajta. There are enemies in your dungeon. Kéne még egy workshop, Szotyi. Oké. Kéne nekem mana. Talia and the Most börtönt szeretnél, vagy izét? Manát. A börtönre szarok rá, hogy el kell mászkálniuk. The baby feeding evil had thrown Grogu his first hero. The young little snot gleefully set about soaking up its soul energy. Oh, the little one is so cute. Now a little pup, and then let us rain death and destruction upon the humans. Talia's certainty of victory seemed somewhat premature, for Grogu's hunger was far from satisfied. It would take many more heroes before he would reach his full strength. Nem dolgozok a gobók. Építettél és nem dolgozok a gobók. Na ugye hullát hordanak. Ugye ezt mondtam neked, hogy prioritás taskot csinálnak. Nem tudok én inkább hullát hordani? De ki tudod bővíteni majd az evilness-es részt? Persze, ki tudom bővíteni. The destruction of the hero camp suddenly opened up a dungeon gate very close by. The absolute evil had tossed a hero into Grogu's chambers. Az abszolút evil szeretne, hogyha pénzt keresne a barátja. Hát nem tehet róla, hogy valaki folyamatosan gyilkolászik, és ezeket az... Nem gyilkolászik, ez a támadások volt. Értem. Ezt jelenleg a halálfaszára visszük. Lebontatod azt a börtönt, és akkor nem fogják hordani őket.
Amúgy. Jó, csak meg közben meg passzív evil-nest kapunk, tudod. Én ezt értem, Szotyi, megkapom a csak... manámat. Hallod? Ha lesz pénzem azt a teket megvenni, az összes manát megkapod, apa! És bazeg beengedtél egy pöttséget. Mi? Nem egyet, 3. Ez baromi jó. Mindjárt fölfejlődnek. Úgy ki van maxolva az evilness. Tudom, dolgozom rajta. Mit szól, hogyha adnék neked még több snotot? Creatures are collecting their pay. Manát kérek. Fogsz kapni Manát. manát. Fogsz kapni manát, amint lesz elég munkásunk. Tessék, mana. Gathered together and were making their way to the dungeon. Tessék, most már van spelled is. There are enemies in your dungeon. The resurrected evil's undead creatures had previously seen a video called Brother, or something like that, and had been in dance fever ever since. Higher level undead demanded a necrodancian where they could indulge their latest obsession. Rossz hírem van. You seemed reasonably satisfied. Talia and the land gravy seeking evil have probably satisfied the little one over a fifth of his hunger. The first step had been taken. Hát kérlek szépen, tánctermet kell építenünk. Open wide, Gorgu. Here comes the next hero. Hú, én nem tudom, lemaradtam erről a beszélgetésről. Gold vein is almost exhausted. Nem csak jelezte a játék, hogy tánctermet kell építenünk. Én olyat nem tudok. Persze, hogy nem, mert nincsen elég evilnessünk. Szóval kéne nekünk még egy workomat. Miért van szükséged workomatra, Anarchi? Nem tudom, a csapdák nincsenek le újra charge-olva, vagy a fingom nincs, hát. De biztos, hogy újra vannak charge-olva. És most már újra is lesznek, hogy van manám. Manát lehet arra költeni, hogy manát generáljak? Igen. Uselessly on the defensive evil's dungeon. Csak nem éri meg. Még Little Snotot esetleg? Egy adagot? Hát, ha választanom kellene a
mennyiség és a minőség között, akkor inkább a minőségre koncentrálnék. Ha nincs lehetőségem választani, akkor nyilván elfogadom a mennyiséget. Ne felejtsd el pofozni őket. Nem tudom, az a baj, hogy azzal sebzem őket. Visszagyógyulnak. Tessék, meg van nyitva a gyémántod. Köszönöm, ez gyors volt. Igazából a legutóbb is lement volna, csak a hülye barmok jöttek támadni. És te hol mentél be? Hát a föntről. Ja, hogy te föntről jöttél le? Hát mivel még hogy mondják ezt? A Little Snotok nem tervezték meg az utat. Little Snotok sajnos még nem tudják megtervezni ezt az útvonalat, Marfi. The absolute evil had tossed a hero into Gorgu's chambers. A hero disappeared into Gorgu's chambers. The absolute evil had tossed a hero into Gorgu's chambers. Amúgy meg be tudsz bontani ide anélkül, hogy a Little Snotok lennének fejlesztve. Tudom, de olyan csúnya. Ez ugye olyan csúnya! Igen, mert ide be kell jönni így, és így tudok bejönni. Elnézést kérek, Mr. Fashion. The jailbreak preparing evil had eliminated a prison's dwarven guards. The prisoners now belong to it alone. És ez most itt miért nyílt meg? De most komolyan. Mi? Ez a Én nem keresztül. csináltam semmit. Tudom, magától szakadt be, de mi a faszért? Szotyi! Nem tudom. Hát tegnap sokkal jobb volt. Hát tudod, hogy az én hibám. Once again, Mondom, all heroes de gathered az to ellenkezőjét the sem dungeon. tudom tagadni. Na bazzeg! Paraszt. Nek a hülye hírók. Kell egy bálterem, viszont már lassan mérgesek lesznek. Bálteremhez Értem. kell nekem 200 evilness. Tudok valamit tenni a bálterem érdekében? 200 evilness kell nekem. Emlék evilness-t szerezni. Ez a kérdés, hogy ki tud tartani addig a lenti részt. Már van valamennyi Enemies magiced. are in the dungeon.
Jó, good being halott. Azt jelenti, hogy bálteremnek romanta. Így. Tessék, a bálterem megvéve. Oké, rákoncentrálok. Mekkorának kell lenni a bárteremnek? Azt írja valahol 4x4-esnek. Nem? Az a prison. Igen, a prison, amit meg kéne majd építeni. 3x3-asnak kell lennie. Hát jó, az mondjuk el tudnám viselni, ha nem 3x3-as lenne, de... Enemies are in the dungeon. Gorgu's stomach was already almost half full. The budding celebrity chef eagle seemed very pleased with itself. Surprising, seeing as all these heroes were served raw. Hey, what about me? I'm very satisfied myself. Maybe we'll stuff an apple in the next one's mouth. Gorgu slowly developed a little paunch, but the diet of only heroes obviously seemed to agree with him. At least he was accumulating lots of soul energy. Ugh, that last hero had munched enough garlic to take out all the vampires in all of the kingdoms. But whatever, keep it up, Gorgu. Soon you'll be a great and powerful dungeon lord, and you'll finally be able to do something useful. Gorgu slowly developed a little paunch, but the diet of only heroes obviously seemed to agree with him. At least he was accumulating lots of soul energy. Ugh, that last hero had munched enough garlic to take out all the vampires in all of the kingdoms. But whatever, keep it up, Gorgu. Soon you'll be a great and powerful dungeon lord, and you'll finally be able to do something useful. Gorgu slowly developed a little paunch, but the Most beragadt az a szöveg? obviously Úgy seemed to hallom. agree with him. Nagyon remélem, hogy He nem. was accumulating lots of soul Ha még egyszer elmondja, akkor viszont Ó, az még ez a hülye pöcs van lent. To take out all the vampires in all of the kingdoms. But whatever, keep it up, Gorgu. Soon you'll be a great and powerful dungeon lord, and you'll finally be able to do something useful. Gorgu slowly developed a little Yep. paunch. Azt mondja, options, sound, dialog, apply. Szuper. Így né. Na hát, ennyi volt, egy kicsit abba hagytuk a beszélgetést. Totyi, Mondjad. föl tudod porszívózni amúgy a hullákat, hogy ne kelljen a hülyéknek cipelniük egyfolytában. Most is tudom, hol vannak a hullák. Igen, ez is probléma, mert emiatt nem hordják a pénzt ezek a tökök. Mondtam, inkább a minőség, mint a mennyiség. De tudod mi kell ahhoz, hogy a mennyiség meg a minőség is fejlődjön? Pénz. És tudod mi? Nincs pénzem. Nekromantákat kéne vennem. Nem tudom, tehát hogy így. De hogy látom, most abba hagyta a mondást. Igen. Jó. Azt mondja, options. Viszont megvéve. Nos, alig bírok nézni ide. Pepe, nagyon szépen köszönöm a 30 hónapos úrtükrözönestek között, köszönöm szépen a támogatást, és jösszök az első streamhez.
Hogy az agyszívó gonosz? Hát valami olyasmi sajnos. Kikérem magamnak, soha nem szívtam le senkit. Agyasságalom. Nincs bizonyítékod, jó? Fontos rész. Mi azt, hogy nem csináltok semmit? Hát ki fog bányászni? Nincsenek beállítva nekik, hogy bányásztanak, Szotyi. Na, takarodó lefele ide. Ding dong, it's payday. Csodálkozom. Megy a mulatós a diszkóba, bazd meg. Hát az elég kicsi az a hely amúgy, lehetne nagyobb is ez a tánctér, mert nem azért a 3 fitymeruszért. Azt hittem, hogy valami szórakozás lesz, de hát... A golden portal suddenly opened in the dungeon. If Talia and the overrun evil failed to destroy it, heroes would inevitably use it to enter the dungeon. Mi? Milyen portál? All my Ott lovingly fönt. placed traps Ja. and defense plans. I even drew them in using colored pencils. Most mire költjük a pénzt éppen? Go on, creatures. Semmire. Destroy those magical portals. Just hammer on them with your Ó, weapons. pakoljál már be a ládát amúgy a veszélybe. On the other hand, it still needed heroes to feed Gorgu, so maybe those portals weren't Fullon van a ládatárolónk, csak mondom. Milyen ládat árulunk? Vagy... Mi? Üres. Pénz, Szotyi, nem láda. De te mondtad, hogy ládát pakoljak be. Jó, igen, Pakolom a ládát. igazad van, én fogalmaztam meg rosszul, pénzt pakoljál be. A pénzt is pakolok. Ó, beengedték 2 ilyen mana baromságot. És hova megy el a pénzünk, Szotyi? Most prizon lesz belőle, hogy végre lebonthassam a másikat. Hát az mondjuk nem annyira jó, mert éppen 3 helyről támadnak minket, szóval... tudnám értékelni, ha lenne pénzünk. Miért kell neked harc közben a pénz? Hogy vegyek nekromantát végre, ami meg van nyitva egy éve. Harcnak. Aha. Megint Katonát lányokra szerinted mi a költöd. pékemből toborzok? Meg szeretném föntefejleszteni, hogy ne 4-es szintűek az élő halottjaink. Szeretnék valamit csinálni, hogy seregem is legyen, és csak ezek a snotokat pumpáljam befelé. Tudod mi erre a megoldás? Én megmondom, mit tegyél le egy a nagy arcodat, és végre beszélsz hozzám, és tegyél le egy Batstormot, léci a hírokra, amiért lebasznak minket. Mert 3 wave-nyi fog egy helyre stackelni lassan. The necromantic evil welcomed a necromancer into its ranks. These undead mages could rain powerful magic upon their enemies once it was researched.
Talia and the perfidious evil had easily repelled another attack by the heroes. Túléltétek ti szemetek? Hát hogy? The newly built prison gleamed and sparkled, or normally would have. Gorgu was almost completely sated. He didn't need much more to reach his full potential. All right, let's move on to the desserts. There's hot raspberry hero, hero brulee, and oh, what the hell, there's just more normal heroes from the dungeon. Go on, keep on munching. It's your patriotic contribution to the evil empire. Payday! De ide kis köcsög. Oda akarod dolgozni? Dolgozzál! Ne etesd Gorgut viszont. Ne etesd meg Gorgut. Miért? Mert akkor megnyerik a mapot, és még azt hiszem van egy olyan achievement ezen a csodapályán, hogy azt mondja feed more heroes than needed, keep Gorgu unhurt, nem, akkor viszont a francot megyünk is innen a fenébe tovább. A hero disappeared into the hidden evil and done it. Gorgu was reasonably sated. Theoretically, all it had to do now was initiate his transformation. Or it could feed Gorgu even more to make him, even more powerful. Whoa, that almost sounds like some kind of achievement. You bet I'm in. Go, Gorgu, dig in like it's Taco Tuesday. This ends here and now! Men, get ready for a continuous assault on the dungeon! We will not waver! We will not give up! Victory will be ours! Another portal opened in the dungeon. Bele a magmába. Nice. Enemies have entered the dungeon. Something truly unnatural made its way up from the depths of Gorgu's cute little body. A sound that made the do-gooders freeze in shock. Ugh, don't forget the fetid smell at the end. That's really nasty. But hey, if it knocks some heroes out for a bit. Forward, creatures! Get them! Beat them up! And don't forget to hold your noses. Enemies have entered the Látom, hogy komolyan gondolták a folyamatos assaultot. Jó. A hero had been tossed into Gorgu's Jó, szerintem eléggé túletettük már Gorgut. Ahol váljuk fel ezt a szerencsétlen. Get yourselves together and finally put an end to that thing!
Gorgu let out a deafening, satisfied belch that sent the remaining heroes fleeing. Elböfögte őket. Getting the absolute evil back on its feet. Ha a templomban hőzsödrazod, akkor Blightot termelsz, ami erősíti az élőatjaidnak az idézési képességét. Meg ott hogy mennyi summoning unitod lehet. Wonderful. Then I can treat myself to a nice relaxing bath in unicorn blood. Tanya seemed very certain of victory, perhaps too certain of victory. It was negligent to believe that this story would already come to an end after such a brief intermezzo. Nem kaptuk meg. De etettünk vele még vagy plusz 30-at. Na mindegy, jó. Rohadjál meg Gorgu, ahol vagy. While Tanya was focusing on strengthening Gorgu, Tristan seemed to have plans of his own. És most fogjuk megkapni ettől a questtől a tökéletes skillt neked. The big E.T. Tanya had caught the young Gorgu. És értem, hogy miért nem kaptuk meg. The big E.T. Tanya had caught. Oké, Tányának nem szabad meghalni, és akkor megkapunk egy olyat, hogy olcsóbban tudsz csapdákat építeni. Kell még itt complete and difficulty have Gorgu destroy. Akkor ne öld meg Tányát. Complete like sun without researching potion or spells. Nem használtunk potion-t és spellt ebben a mostani matchben. Ne. De. While Tanya had been busy feeding Gorgu, her stepbrother Tristan had been pursuing his own plans. The time is almost here. The Gauntlet of Finitude is reunited, and the absolute evil destroyed. Now I can pursue my second objective. Tristan, hey, you're not quite up to speed. The absolute evil is back. It's in this little nipper here now, and when it's gathered enough power, it's gonna wipe the floor with you and your henchmen. That's good to know, stepsister. Men, that cannot be allowed to happen. Wipe out the dungeon and make sure I'm not disturbed. What? Wait a minute, I'm not even ready yet. Treachery, fraud, cheater. Go get them, Gorgu! Smash them! Stop them! Pull out their nose hair! Effortlessly, Dungeon Lord Gorgu set about fending off the attacking heroes. Now, in a comic book, you might imagine copious speech bubbles at this point containing expressions like crash, pow, bam, and the like. That was fun, but I think we need to replenish some evilness for Gorgu before the next round starts. Time to build a dungeon and crush Tristan's plan to dust. With those impressive words, Tanya set about building a dungeon to stop her stepbrother Tristan from doing whatever it was he was doing. Would she manage to do so? Probably not. After all, this was only mission 9, but it kept things exciting. Don't get ahead of yourself. The rest of nem jól telt eddig eltérítsék a streamhez. Extravagant victory celebration. Forward! The planning far ahead evil set about raising an army that would thwart Tristan's as yet unknown plans. With the help of its brilliant tactician Talia, of course. Jó, hordából fogunk dolgozni. Chew gum and kick ass. And I'm out of gum right now. Oh, wait. No, there's still some in my bag. Now that's the taste of victory. These taglines, I use philosophy for those. Kapsz ajtófejlesztést. Kapsz kisznot fejlesztést. Dungeon Lord Gorgut 100-ba kerül, 100 evilness-be kerül megidézni.
Jobbra nem akartál belebontani ott az aranyba? Kérdezem. Igen, majd kell csirkét bővítened. Meg van ajtód is, Szotyi. Szotyi? Itt vagyok, csak közben fontos megbeszélésem volt a vacsorámról. Még nem vacsoráztál. Még nem. Szóval, Hogy lenne miről dungeon maradtam le volt? sztori szinten? Mit? Miről maradtam le sztori szinten? Tovább jöttünk a következő helyre. Tristan valami rituálit akar megcsinálni, és Tája kiment beszólni neki, hogy nem sokára meg lesz a Super Dungeon Master Lord Gorgu, aki végtelen hatalommal fog rendelkezni. Tristan megjelezte, hogy nagyon örül neki, hogy szólt erről neki Tája, és ránk küldte az összes hülyéjét. Értem, tehát továbbra sem vagyunk túl okosak. Nem. Mondjuk azt, hogy Táliát fölvenni nem a legbölcsebb döntés volt az előző játékokban. Neki elég jó melle van, azt hiszem ezért van velünk. Ebben nem vagyok biztos. Jó. Ez annak köszönhető, nem néztem eleget a mellét. De amúgy ennyi. Azt kérdezem tőled, hogy itt nem akartad kibővíteni a treasury-t egy kicsit, itt van még plusz arany mellette. Nem, mert ott, igen, de az ott egy útvonal lesz. Az valahova visz az út. Értem. Aha, egy másik treasury-be. Egy elég nagy treasury-be. Nem használhatunk spelleket? Nem. És potionöket sem. És potionöket sem. Ja. Szarni azért még lehet? Nem. Csak hogy egy klasszikust idézzek. Nem, azt nem. Bad Treasure vázod a gold izét, ma a kis PS notokat tökölődnek. Pakolják át az egész világon a pénzt. Jó. Ki fogok mászni. Okay. The surface storming evil had alarmed the local heroes even sooner than expected. Of course, it had expected this and was not caught off guard by any attacking heroes. Honnan tudom, hogy mennyi húsra van szüksége, mennyi cíkére? Tudom valahonnan? Figyelj, sehonnan. Nézd a gob... Figyelj, szólni fog, hogy kifogynak, jó?
Én elkezdtem dolgozni a fönti részen. Mondjad, Bajki. Mondjad. Yoo-hoo! Tristan, favorite stepbrother. We should bury the hatchet and talk everything out. The best thing to do is just come over to me and my army without any weapons and armor, and then we'll talk. Talia, that trick may have worked back in our epic snowball fight, but not today! Az epikus snowball fight. Nem igazán lehet túl sok extra evilness szerezni, az a baromi igazság. And the gauntlet of finitude fuse into one. Lenne, ha nem. Annak nem akarsz pénzt költeni? De mi nagyon szeretnék, csak jelen pillanatban, mint látszódhat ez, egy kicsit stuckok vagyunk, de mindjárt tudok pénzt költeni. Tessék, pénzköltés, done. Szóljál stepbrothernek, majd ő segít. Tessék. Még több pénz elköltve. Így nem teljesen tudom amúgy, hogy most miért nem támadnak ránk, de oké. Tehát, hogy így K. I guess. Mennyi kell ennek a szerencsétlenek? 2. 98. Per. A fabulniknak. Ki még mindig streamel a rúgtvédet, komolyan. Nem. Karaktertervező megsátosít a tutoriát is végig nyomta. The hesitant evil's army approached a massively fortified hero city. The use of the power of the absolute evil seemed extremely promising here. Very good. Off you go, Gorgu. Make me proud, and then die. Forward! Gorgo egy hős. Your gold vein is nearly exhausted.
Talia and the destructive evil had effortlessly removed the first bulwark in their way on their path to Tristan. And that was just the start. I'm just getting warmed up. Tick-tock, little brother. This time, it won't just be your school bag I'll break. Ugh! Talia! Why do you have to be such an annoying pain? I will use powerful portal magic and Nagyon jó. transport heroes directly into the dungeon. Hey, that's unfair, nasty, poor game design. Huh. Go, creatures! Get ready to defend. Sharpen the traps. Keep your ears perked. Keep a lookout. Hallottad, The Szotyi? killing evil's armies had discovered a crystal being. The evilness in Gorgu's eyes faded. His fleeting time as dungeon lord was over, at least for the time Szotyi, being. gond van? Igen, és mit szeretném, mit csináljak? Csúnyán nézek rájuk, várjál. Ennyi. Hol vannak a csapdáink? Hol van a végtelen csapdánk? Hát nem az Evilness tárolóban. Ah, One of your creatures has died. És ide szóval ennyi erővel magánál a Hearthstone-nál is megnyitották volna azt a portált, bazd meg. nem értékel, hogyha nem izét vennétek fel először, hanem baromira kinyílnátok azt a tetves portált. De hát a fizetésségünk az nekünk jár. Böltöttük a kaput. Szuper. Felveszünk. Szuper. One of your creatures has bit the dust. Volt portálnyitás, azt kell nekünk amúgy. Palasztja. De nem akarsz labdákat betenni közben így az ajtó elé? Vannak a csapdáink? Nyugodtság van. Hát, nem tudom, ki mondta, hogy legutóbb majdnem odaértek a Dungeon Hearthoz. Én nem vagyok Meg biztos. azt értem, hogy miért nem ott nyitotta meg? Ennyi erővel. Meg gondolom nem akarta azt, hogy kiszopjál. Szuper, akkor... Egy szuper fortified hely.
A gold vein has been mined out. Ez bizony baj. Ding dong, it's payday. I must continue to focus on this man. Keep Talia. A golden portal opened in the dungeon. Heroes would burst out of it. The blindsided evil needed to act. Hol? Látom. Ja, látom. A workshopban. There are enemies in your dungeon. Nagyon jó. Avandi, nagyon szépen köszönöm a Rizót ütközéseket, köszönöm a 39 hónapos támogatást. Hogy megy az életem? Remélem jól. Igen, az a map egy potionnel kicsit könnyebb lenne. Nagyon picit. Tudsz majd egy arénát is építeni most már. Arénát mondtad meg? Aréna, ennyit mondtam. Ennyi? Ja. És komolyan még el tudtad sütni azt a szart, mielőtt megöltelek volna. Ó, hogy a szánalom száradjon a lábújszőrödre.
Your army has just decreased in size due to death. Ó, te nyomorult szar! Ding dong, it's payday. Csirkéknél direkt lett kibontva ott a fal. Igen. Okay. Itthon vagyok, Meg akkor vagyok. merek egy kicsit mászkálni. Na, basszasod neki, Bandi. Jó, jövő héten akkor lebeszélünk egy GTF-ot, hogyha a Szotyi is azt mondja, hogy ráér. Opened in the dungeon. Jaj. A péktükében van a Golden Portal. Megvan. Itt van a vaultba. Szerencsére csak egy darab vault van. Mint mindig, tudod. Enemies have entered the dungeon. Enemies have entered the dungeon. Mondom, hogy fölkészültem ám. Bizony. Látom. Ennyi van még? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 creature. Az ajtómat parasztok. Annak örülök amúgy, hogy végre nem kell körbejárnom mindent, hogy megidézzek valamit. Jaj, de várj, körbe kell járjak, mint hogy megidézzek valamit. Your gold vein is nearly exhausted. Ilyen csodás. Látom, Szotyi nagy Warframe játékos lesz manapság. Ugye lesz ideje mellette. Hát, azt én is tudom ám, hogy lesz ideje bármire Warframe-ezés mellett. Power of the cosmos. Mostanában elég szűk a naptáram, de And find your way to me. mindent meg tudunk beszélni.
van az a pénz, amiért előrébb lehet kerülni abban a bizonyos naptárban. Talia, turn your back on evil. I promise. I'll make sure you get a fair trial too. You have nothing at all to say here, stepbrother. Don't you know that in the Dungeons series, evil always triumphs? Prepare to meet your doom. Ha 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 ha! Ha ha! Ezek úgy nem találom a izét. A gyémántot. Anyám. Yet again, golden portals opened in the dungeon. Aha, jó. Hát igen. Ez így itt van az ajtóba. Mindjárt. One of your creatures has died. Your little snots have completely mined out a gold vein. Hát ez az ajtó nem tartott sokáig.
One of your little snots dug into a lava lump. Your little snots have completely mined out a gold vein. Sikerült fire elementálokat találnod. Micsoda? Azt látod, hogy az arénát azt így... Ja, hát az aréna effectiveness azt így lecsaptuk. Ezek a fire elementálok. Tök cukik. Ja, tudod mi még nagyon cuki? Az, hogy az aréna azért szar lesz így, mert 40% efficient, nem megint 100%-ra. Ja! Igen, a láva meg a víz az olyan, mintha fal lenne ott. Mivel nem tudok ráépíteni, még meg nem tudok beleépíteni a lávába, ezért az falnak számít. Ha szeretném veled közölni, hogy a snotlingok azok egy helyben állnak. A snotlingoknak megvan a maguk dolga, csak még nem tudják. Uha. Anarchi? Mikor tudnál hazajönni? Miért? Hát, mert ez a Fire Elemental annyira mégse cuki. Most zúzza le az egyik fighting pitet. Jó, majd... Oké. Most már a másodikat fogja lezúzni. Jó, értem, Szotyi. Csak próbáltam jelezni, hogy komolyabb a probléma, mint azt gondolnád. Dolgozom rajta, amennyire csak tudok. Jó, jó, jó. Tudod, próbáltam jelezni, hogy a hangomon a nyugalom az nem a helyzet komolytalanságából jön, hanem a profizmusomból. Akkor beszélgetek ezekkel a fejelementálokkal, nem? Hogyha már meginvitáltad őket ide hozzánk egy ilyen beszélgetésre. I must continue to focus on this man. Keep Talia away. Golden portals opened in the dungeon. Persze, és hol? Amúgy meg tudnám kérni majd arra, hogy máskor az Evilness roomon is nagyíts egy picit, mert folyton fönnmarad valamennyi Evilnessünk. Persze. Eddig nem mondtad, hogy egy probléma lenne vele, én nem nézek föl, ugye? Jaj, ne! És az Evilness az nem olyan, hogy az első perctől nekünk kell a nagyobb kapacitás, mert a 720 azért az 720. Hogy segíts ki, miért szétverik a snotok az egész helyet, mert bazd meg... Mi? Ah! Mi? Semmi! Mi történik? Miért basztam a treasury-et? Melyiket? A kezdő treasury-t. Mindjárt visszaépítem.
A plusz 25% HP az most már dolgozik. Payday. A manát ne bonts ki, létszi. Nem akarok kibontani sehol most semmilyen manát. Hol bontok manát? Treasury mögött. Ahogy az Evil Nest tároló mögött. Ja, hát ott az Evil Nest tároló miatt bontottam ki. Nem akartam tovább bontani, meg amikor kijelöltem, akkor még nem láttam, hogy ott mana van. Gige, köszönöm szépen a rédet. Üdvözlök mindenkit a gépegyszerű képszakik közül. Sziasztok srácok, remélem jól telt a mai nap. Láttam, hogy zsiványkalózkodás volt folyamatban, kicsit tovább is adott a stream, mint általában szokott. Remélem jó volt a rook traderezés. Én valószínűleg a pénteki napot fogom célba venni így a rook traderrel. Nem eltűnt egy csapdám. Arról sajnos én nem tudok semmit. Maszakari, köszönöm szépen a követést, az anyagság között egy jó szórakozást. Kalóz kalmár. A kis 40k mindig jó, így van. Ezzel egyet tudok teljesen érteni. 100%-ban. És igen, nagyon szépen köszönöm az 55 hónapos üdvözlök az anyagság között jó szórakozást neked. Szóval csinálják is jó szórakozást. A maximum szinten lévő ajtók újraépítik önmagukat, ha összetörnek. He? Ha a maximum szintre kihúzom az ajtókat, akkor ha összetörnek, akkor újraépítik magukat. Ja, tehát akkor nem kell oda egy munkatárs, aki dolgozik rajta. Így van. Your gold vein is nearly exhausted. Talia and the devastating evil had more destructive power than the average Black Friday shopper. The heroes would have to think of something. We are unstoppable! Choo-choo! The Talia bitch slap train is on its way. Next stop, Tristan's face. Choo-choo! A hammering and thumping filled the dungeon. Those dwarves again. Those beasts just never give up, do they? All right, creatures, prepare your defenses. Protect the dungeon. Protect me. Once again, Gorgu transformed into the mighty Dungeon Lord. Yet again, golden portals opened in the dungeon. Vaultba a Heart mellett. Igen, csinálom.
Enemies have entered the dungeon. It's payday. You have lost a creature forever. The Dungeon Lord turned back into Gorgu, the unremarkable baby. The unremarkable baby. És ez miért történt? Mert hát kifogyott az evilnessből, amiből odafönt hajtotta magát. Azt mondja. És most írok az asztalra nézve, mennyi... Valaki pókok felé benyithatok? Persze. Hát figyelj! Erre azt mondanám, hogy te döntöttél úgy, hogy hordasereget fogsz játszani. Játszhatnál Custodes-szel? Azzal nem kéne sok figurát festened. Vagy játszhatnál Knight-tal? Azzal se kéne sok figurát festened. Csak nagyokat. Szóval... Tényleg jó. Your little snots have dug into a spider nest. Benyitottam a pókok felé, ahogy mondtam. Szombaton mehet a dinasztiázás. Igen, szerintem mehet a dinasztiázás. Bár majd a nézőket kérdez meg róla, hogy nem akarnak-e inkább egy jó adag, mi a felét, Root Raider 2-nkkel. Úgy se fogod őket megkérdezni. Men, stop Talia before she can interrupt my ritual. Nem tudod, hogy itt pócok vannak. Megjöttek a törpék. Fogalmam sincs honnan. Ó, hogy ők ide ásták magukat szépen. Hát ők nem szaroznak. Hát ez nem túl jó, Szotyi. Én megkérdeztem, hogy a pókokba beásatok-e, azt válaszoltad, persze. És a törpékről nem akartál engem informálni? Én sem láttam, most nyitották le a falat és azt mondták, hogy akkor végigjövünk, érted? Értem. Csak azon a bogok meg megint visszaexpertek onnan, ahol levertem őket végre.
Megtaláltam a gyémántodat. Hol? Kippelhetsz 3-ot. Golden portals opened in the dungeon. A pékben van az a hülye Golden Portál. Ugye most szopasz, hogy a törpékhez tetted be. Ó, hogy a rémes réterest. Ha menjenek, hagyj verjék le egymást. Ezek verni fogják egymást, én is pont ettől félek egyfolytában. Enemies have entered the dungeon. You have lost a creature forever. There are enemies in your dungeon. Szentő borsósorokban is megjelent. Tudom. Csak mondom. Jó, csak mondom, hogyha elkerülte volna a figyelmedet. Nem kell fel a figyelmet, a 80 priestál van ki a péniszem. Ezek meg hova a faszomba mennek? Mindegy. Pedig van idő elintézni dolgokat. Ó, basszus. Heyday!
Creatures are collecting their pay. Kellemes pihenés van, de aztán dumálunk majd. I have to block out the fact that Talia is... Yet again, golden portals opened in the dungeon. Hát ez jó. Ja, ez van itt olyan fingan is, adott fönt egyet is. Oh! Golden portálozás. Once again, the Dungeon Lord emerged from Gorgon's babyish husk. Gorgu's time as Dungeon Lord was over. Nagyon jó. Már 8-as szintiek lehetnek a snotjait, kérlek szépen.
It's Az jó. payday. Van epicebb híró, mint az Epic? Super epic. Hát de kb. Amúgy... Mások úgy hívják Skeptic. Mi van? Mi van? Ittál? Vagy nem eleget? Vagy mi a fele volt ez? Felszedtem még a snotjaidon. Nem. Most már tudnak, nem tudom én, stone-tásni. Végre! Left a trail Akkor of király. devastation behind them that had heavy metal concert-goers enthusiastically Az taking nagyon jó. notes. When I'm done with these heroes here, they won't have any sleeves left. Or maybe still sleeves, but no arms. Oh, okay, even I found that line pretty second-rate, but never mind. Time to die, do-gooders. Golden portals opened in the dungeon. Középen a vaultba. Tudom. Észrevettem. Jaj, ezek odaérnek megint, meg fog zöldülni. Jaj, basszus, és még ez a... Elvileg van még helyet fölvenni embereket. Van, látom. Ez a map, ez nagyon bunkó. Movement speedet ad. Attack speedet is ad.
creatures are collecting their pay. I just need a tiny bit longer here. Akkor esetleg el tudnád ezt mégis kasztolni? Így elment ez a robbanás, csak valahogy nem ment végig, értem. Once again, Gorgu transformed into the mighty Dungeon Lord. When Talia and the armies of the merciless evil entered Condor, the city of heroes, it triggered an alarm. Condor is calling for help, and the armies of the nearby fortress Horan answered the call. They quickly set out to support their allies. Ez mindegy Gorgu itt van, szóval... Soon to complete the level, evil had almost reached Tristan. Grogu megdolgozza szépen őket. Az 1003-akat üt. AOE-ban, tehát hogy látom. Ez egy szörny. Ő egymagában egy csapás. No. Time had come. Talia and the absolute evil or its armies had finally reached Tristan. Tristan! Finally we stand face to face. Time to end this storyline and leave my painful... Igen, következőnek majd az lesz, hogy Szotyra fog bízni egy kisebb seregrészt, ja. Did you have a big sister who often mistreated you too? I was mistreated. Szerintem ez nem működik, Anarchy. De nem tudja pár embernek, és hogy tudsz már ilyen portalakra pattanni. Nem hiszem, hogy ez így abszolút egyáltalán szerintem nem is tudok kezelni embereket. De föl kell őket tenni egy helyre, az dolgoznak. Nem. Ahogy én próbálgattam, ez nem igazán. Szeretném neked elmondani, hogy a pofozásod az eléggé gyenge volt. Tudom, nem szoktam őket pofozni. Tristan had achieved his goal and used the gauntlet's power. However, unlike Talia, Viszont szeretném jelezni, hogy az Evil Lauxhoz is gyenge volt. instead of releasing horrific forces like the so-called Dungeon Lord Snap, this in fact did the opposite. Healing forces swept over the land. Heroes
who had once been slain were suddenly alive again. Jaj, nem már! Téged megöltünk! Tenos, Talia's and Tristan's foster father. While Tristan was overjoyed at the return of his beloved father, Talia's joy was considerably more limited, and the old rage bubbled up inside her once again. Kati macska! Nyam, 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 The nyam, heroes, nyam. on the other hand, were of course in a celebratory mood. A great reunion feast was arranged. The Cathedral of Light, Tanos, had returned. He celebrated his brilliant rebirth exuberantly and licentiously in the great Cathedral of Light. But Talia was not yet defeated and swore yet again revenge. Innen megyek inni valóért. Miért? Ó, ez a nyomorú Tristan. Miért visszahozni a pöcsöket? Ember csak gonoszkodni akar egy kicsit, ez a vége. Oh. Most már 8-as a hordánk. És a 400 XP-vel kezdenek. Nem. Azért killemét meg tudunk nyitni. Ja, hogy ezt tudod megnyitni. Aha. The Cathedral of Light, Tanos, had returned. He celebrated his brilliant rebirth exuberantly. Unlock no horde creatures are allowed to go on strike. Was Mi? not yet defeated Ja. and swore yet again revenge. Miért sztrájkolnának? Miért akarnak a hordások sztrájkolni? Meg gondolom megnyílik a legalsó 3 épület. Ne! De most már 9-es szintű snottjaid lehetnek legalább. Nagyon jó. Gyorsan ettől egy kis vaníliakarikát. Úgy hallottam, hogy az egészséges. Ez egyértelműen az. Tanos was once again among the living. Should one have seen this coming? Oh, presumably. Ó, bazzeg, mennyi platina híró van itt, Jézusom! Up again. Hát mert mondták, hogy az összes híró újra élet. Other people who had been resurrected, a great feast was proclaimed in the Cathedral of Light. How do you feel, Father? Are you well? Of course, son. Ha! How could I not be well now that I am finally back among the living? I am so eternally grateful to you, my boy. Let's celebrate together with our victory over darkness. Marcelin jelen pillanatban kis háromszögfülekkel alszik fölül a alvóján. Nothing will come through them to disturb our celebrations. Go forth, Hordor. Show us what you can do. Hordor, Hordor.
My idiot Tényleg. has gone and resurrected. Mi van? Or even more idiotic Hotort is foster betették a father, játékba. and just for fun, all the heroes I killed in the Mindenbe, hát ez az egész egy ilyen meme fest. At least now there's something to do. Hát Thanos kesztyűt használunk. Blow up that Nem party. tudom. But the absolute evil's creatures were unable to take these gates. Probably not even a dragon mother or a mother of dragons would have been able to tear them down. Total bummer. Namby-pamby little pack of orcs. But hey, fine. I'll just find some other way to blow up that party. Hogy sepregetnek? Tanya had spent talking about blowing up, it was inevitable that she would be hit by a flash of inspiration. Beneath the Cathedral of Light, there was an ancient, long-forgotten cellar. If this were filled with explosive material, it would probably lead to a dynamite buzz for the partygoers. Everyone stop. I just had a flash of inspiration. If we stack some blaze beer under the cathedral, we can blow the damn place up along with A town. Blaze Beer lesz az új dolog, amit tudunk gyártani, Szotyi. Brilliant. Forward, little snots. Gather hops and malt, and let's get this party started. The inebriated evil set about building a Így brewery van. complete with brewing. Orlaboratóri és brewery kérlek On the way to szépen. brewing blaze beer. Jó, jó ég áldja meg ezt. Defibrimat. Életre kelt lényeket. Igen. Ford Laboratory és Brewery. Ja, és a brewery kell, minden 5-ös szintén nagyobb hord lénynek kell brewery csinálni. Szóval, fikidi fuck, yeah. Jó, mi van nekünk? Mindenki meg van nyitva kezdéstek. Ó, hát ez úgy. Pont. Ugye kell nekünk egy ilyen, két ilyen, egy ilyen. Hordával megyünk? Hordával, hát az van most legmagasabb szinten, biztos, hogy azzal megyünk. A hordáknak az alvóját bővítheted is. Igen. Az addig oké. Ne arra, Szotyi! Itt van egy ilyen kis, két ágynak való hely, pont ott, mind aranyból. A sarokban. Hát persze, anarchi. Azt most ki akarod hagyni, azt a szekciót? Dehogy is, soha nem hagyok ki szekciókat. Ja. Na. Itt már használhatunk manát, igaz? Igen. Hol a manám? Nincsen evil-nessünk, Szotyi. Én nem voltam fönt. Nekifogásokat keressél? Add a manám. Nem, amíg nem tud minden hold creature módni, nem tudok sajnos ezzel foglalkozni. Payday. Dolgoztak, mi az, hogy payday? The celebrations were in full swing. Tenos, the good paladin of light, however, wanted to give this joyous celebration a more personal touch. Friends, brothers, comrades, it's good to have you by my side again. My beloved son Tristan saved us all. I have had some of these hideous horde monstrosities captured in his honor. Tristan,
To you belongs the honor of bringing the purifying fire upon them. Father, does that really need to be done? I think we could... Oh, son, you are so humble. I'll just spring in and take over for a minute. This is for you, son. Enjoy the show! Looks like those two have found each other again. Tanos is still the same dumbass he was when I put his head on a spear. And that's where he should have stayed. But Tristan, the miserable idiot. At least they have no idea of the favor they've done me here. Okay, little snots, get to work. Dead Horde creatures could easily be resurrected at a defibrimat in a Horde laboratory. Fortunately, the supposedly dead creature was mysteriously returned to the dungeon, where some little snots picked it up to carry it to the Horde laboratory. Talia? Do you always have to disrupt my parties? It's like that time on my 14th birthday, when you dumped that bucket of pig's blood over my head. Men, drive that rabble off. I don't want my father to be disturbed. Oh, yes, that's right. The red birthday. Oh, those were the days. Talia's activities in the underground had not gone unnoticed. Heroes set out to destroy the dungeon. The first Horde creature had been resurrected as a defibrimat in the Horde laboratory. Excellent. Welcome back. I just happen to have a jolly little suicide mission for you. Nem. Az úgy fog minket nyakon fosni, és azt mondom, hogy vagyok. Potion Brewer tudsz csinálni majd. Okay. The festivities were still in full swing, and more partygoers arrived by the minute. Just then, noble guests from the House of Martell set out with smoking tires to ascend the Iron Throne with sun spears. I mean, to join in the festivities. They'll never make it, because they're gonna suffer a hostile takeover on the way. Forward, creatures! Scout out the area, set up an ambush, and then just let them hit. Szerzel nekem pénzt, akkor megnövelem a snotjaidnak a számát. Ahogy látom, megérkeztek lentre a srácok. Igen. Outlaws have appeared in your dungeon. Eddig ezt a portált nem is láttam, hogy itt van. Lent itt. A jobb oldalit, aha. Na jó, szedjük össze egy kicsit a bandát, mert... Tessék, a snotok 25-en vannak a 19 helyett. It's payday. Ha szerzel még nekem dolgokat, akkor elkezdem összerakni neked a monát is. Egy csomó sznotot csak sepreget. Tudom, dolgozok az ügyön. Oké. That's just barbaric! Stop it! We are having a party here!
Amúgy az barbár, hogy így megölök dolgokat, de azt, hogy ők nem tudom, elvenen égettek el dolgokat mindenki előtt, az kinda oké. Te is tudod, hogy a boszorkány égetés is teljesen normális volt. És még egy adoxnotot beszabadítottam hozzád. Úristen, mennyien vannak már. Hát azért mondom, hogy keressék munkát. Fölfelé lévő kapu felé, meg izé... Én vagyok kint, szóval azt védem a fiék támadásától. Jó. I wish I hadn't purified that one bard, the one with the gold and the wizard. A special Naga appeared to have been captured by Tristan's henchmen and was being paraded through the city as part of the festivities. If the gracious evil were to free her, she would certainly join him most joyfully. What a pathetic creature! Go on, get moving, mother of madness! Ari, mennyi pénzre van szükséged pontosan? Mikor? A... manámhoz. Manáthoz evilnessre van szükségem. Shame! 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 Próbálok hozzáférni. Entered the dungeon. Közben egy pár híró megjött térről, mint látod. Meg először meg kell építeni a brewery-t. Nagyon szeretnék neked malát adni, de a brewery-t meg kell csinálni, mert hogy ezek a barmok fölépnek 5-ös szintre, elkezd sztrájkolni az egész tetves banda, akkor megdökölhetünk. Úristen, de az 255 evilness. Mi? A brewery. Tudom. It's time to purify another one of those heretical monstrosities with holy fire. This one is yours, Tristan, my beloved son. Thank you, Father. Even if I would prefer to forego the honor. Too modest now. Enjoy the show, and then we'll party on. Fortunately, the Frankensteinian evil was now able to use the Horde laboratory to revive its Horde creatures. Ding dong, it's payday. So much for those Scooby-Doo ghost hunters. Those kids and their dog won't be stopping anyone anymore. Welcome back, creature of the Horde. Talia cares about you and has made sure you were resurrected. Now, get back to the front, maggot. Jó,
És akkor... Ez meg ez. Már mindenféle potion tudunk csinálni. Your gold vein is nearly exhausted. Kész a brewer is. Talia, what are you doing? I'm freeing this Naga shaman. What do you think? That I was gonna let Tanos chase her around? Well, maybe it is better this way. Father just gets so upset. But I'm not doing this for you, stepsister. The Naga shaman, out of gratitude for her liberation, joyfully joined the slithering evil's army. She still had Nincs to elég helyem, hogy letegyem az alvó helyét. I see Mindjárt nézem. few of these vile creatures Pillanat. come on display, my son. Wonderful. Well, actually, they're just prisoners of war at the moment, Father. Things such as prisoners Megjöttek alulról megint. among rational beings. Jó, mindjárt. Miközben popáznak. Is to Én give them a foglalkozok cold velük. death, but that can wait until after the feast. Like how? I'll free them and add them to my army. Go ahead. Go on out there. Release the cages and smash those creatures to bits. Go the other way round, of course. Azok még egy malagetva is megjelent? Ne engedd már ki, légy szíves a manát a mabba! Ó, jó ég áldjon meg! Szotyi! Az beszakadt magától. Fekvőhelyet csinálok. Bazd meg. Bontsátok már! I can feel it in my bones. Winter nears. A nice little holy fire and a few heretics to burn will fix Jó. that. Hát persze, hogy mindig a potionbe mennek be, bazd meg. Hát mert ott van a legközelebb az a cucc, amit szét tudnak verni, most neki mennek a laboratóriumnak. The not yet lost to reason evil had built a brewery. A delicious aroma spread through the dungeon. Delicious glazed beer was ready and waited only for the hand of terror to place it into the forgotten cellar below the cathedral. A laboratóriumot is szétverték. Jó. Men, you must stop Talia. Take battle formation. Trebuchets to the fore. The archers take a break, and the cavalry dashes straight on in, just like we practiced. Enemies have entered the dungeon. Payday! Creatures are collecting their pay. Your little snots have completely mined out a gold vein. Hát, az nem gyere be. Mert arra nem voltam fölkészülve. Talia now possessed a very high level and powerful horde creature. With a little research, this could be turned into a champion unit. Oh, is that so? You know, it's kind of crazy. I mean, I've been a general for so long, but some details... Well, actually, it was the same in the last one. Whatever! Let's just do it that way. It can't hurt if the cannon fodder can take even more. The powerful wizard named Switcher set out for Tanis's celebration with his followers.
but he'll never arrive. It's time to purify another one of those heretical monstrosities with holy fire. This one is yours, Tristan, my beloved son. Thank you, Father. Even if I would prefer to forego the honor. Don't be too modest now. Enjoy the show, and then we'll party on. Fortunately, the Frankensteinian evil was now able to use the Horde laboratory to revive its Horde creatures. One of the brewing evil's little snots had started producing beer. Henceforth, this delicious elixir would nourish high-level Horde creatures. A dead Horde creature has been resurrected in the Horde laboratory. Ari, majd szükségem lesz a segítségedre a bal alsó sarokba. Magmában állnak, azzal nem tudok mit csinálni. De konkrétan nem tudok mit csinálni. Nem tudok abba az irányba ásni. És van más 100 irány, vagy nem? Nincs? Nincs. Az a helyzet, hogy nem igazán van lehetőségem, mert mindenhol lassan izébe ütközök. Szotyi, légy szíves, vannak ilyen elég nagy ilyen pénzrögök, azokat így összehúzod, és akkor talán tudod neked spelleket adni, meg ilyen dolgokat, csak hogy így ilyen hatalmas arany telér részek ülnek ilyen 1000 aranyakkal bent. Hol? Hát mondjuk a brewery-vel szemben van egy ilyen büdös nagy kocka, amit tudnál mondjuk és valamit csinálni. De hogyha oda beások, akkor az nem lesz jó. Miért nem lesz jó? Hát hogy néz az ki? Nem tudom. Ah, my friend the Switcher. Welcome. Esztétikusan kell kinéznie. Didn't encounter too many monsters on your trip. If it hadn't been the real switcher, but rather that upstart who's supposed to replace him, I'd have crushed him. Nézd, mennyi pénz van benne. Nem kell, lesznek spelljeid is. Tessék, mana és spellek. You have discovered an artifact. Hát egy artefaktot.
An artifact had been stored and was now manifesting its powers. And that's a few more heroes I knocked off. That would have been a nice assignment too. Talia, do you have to do that? You're just ruining my party like you did my 13th birthday. I'm just going to resurrect all the heroes later anyway. Oi, what's that smell? Is someone brewing beer? Without letting me have any? That's downright insolent, that is. Off you go, lads. Go and get it. We're running low up here. The delicious smell of hops, malt and barley had little chance of escaping an unerring dwarven nose. It was only a matter of time before those vertically challenged bearded so-and-sos would start digging into the dungeon. Let them come. Off you go. Build traps, sharpen your weapons, and have Fairy Tale Throat Songs Part 3 at the ready. That way the pain won't stop at the face. It'll go all the way through to the ears. Disgusting smell of salt in my nose. Is there a subway here? The decaying evil's little snots couldn't keep up with reviving creatures in the Horde laboratory. Maybe it was time to set up a... All good things come in threes, my son. Look deep into the flames of the purifying fire, and behold the mercy our... Nem már, nincs még manám, basszátok meg! Tart vissza most attól, hogy legyen. Éppen vágom ki neki a helyet. Enjoy the show, and then we'll party on. Now they're sending me my new subordinates by express mail. Hop to it, little snots. Get to resurrecting so that the creature can head back into battle. Your enemies are in the dungeon. Igen, látom. This is one ugly dungeon. That's not very nice. Don't even have an invitation. Come on, guys. Get rid of that lot, and then bring me the beer. Keep your dirty hands off my beer. I need it for a... Never mind. Go on. Knock them down. Flatten them. Shave off their beards. Hát ez szuper. Jó, azt, hogy hivájpoltunk. Miért? Hát mert retkes módon nincsen semmink azért, ember, és 80 helyről támadnak. Hogy így nem, egyszerűen döglenek ki a unitjaim, és mivel ugye most már tudjuk őket resurrectelni, nem tudok újat venni helyettük. Értem. Hát amíg nem rezzelik föl mindent, addig nem lesz meg az egész. Aha, közben itt fönt is történnek a dolgok, ahogy látom. Megjöttek a törpeket, így sikítoznak, hogy jönni fognak a sörért. Nincsen pénzünk. Miért nincsen pénzünk? Enemies have entered the dungeon. The resourceful evil Mert most vertem el Monára. without any further ado. Splendid. Néha tényleg fejlesztenék valamit.
De vagyunk evil-el, nincsen pénz. Hogy ott még mindig harcolok. Jó, mindegy, hagyjuk. Nem teljesen értem, hogy mit tettem. Oda tettél egy brewery építést, és a snotok be vannak ragadva, mert nem tudnak bemenni, mert kombat van. Ja, azt hiszed, én tettem le a brewery-t? Hát nem, haver. Akkor ki a pöcsöm tette le? Visszateszi. Automatikusan visszateszi. Hát az... Ez szuper, mindenki halott. Dwarves continue to spread throughout the underground. Welcome to the festivities, my friends. Vakanda forever. Stupid old partygoers. Stupid old Thanos. I'm still gonna crash your party. Welcome back, creature of the Horde. Talia cares about you and has made sure you were resurrected. Now, get back to the front. Kibővíted azt a laboratorit? Még egy ilyen újraélesztő szarral. Aha. The brewing evil still had to produce and store beer. The first barrel of blazed beer was deposited in the cathedral cellar. However, in order for this to have a reasonable explosive force, many more barrels would have to be stacked here. It's payday. There are enemies in your dungeon. Ja, hát ez nem túl jó ez, hogy amúgy újra rezgetjük az embereinket.
Nem vagyok túlságosan elégedett, megmondom őszintén. Hát nem valami hatékony őszintén szólva. Egy rohadt nagy Keeping takonyszar. with the motto better safe than sorry, the construction addicted evil had erected a second Deafy Brymat. Well done. Ó, és jönnek a törpék is. Hála jó égnek! Hát hallották, hogy buli van. Biztos, hogy jó. Ó, anyám, mire ezek visszavakarják az izéket? Ez mi a többet csinál ez? Ez semmi. Üdvözölt üdítőszrakozást, kell üdítőszrakozást. A Nari, csak az effectivity miatt kérhetek-e ajtókat? Ja, persze, tessék. Köszönöm. Hogy állnak, szerencsétlenek. Additional potential guests were on their way to the festivities. Per. Talia, stop killing heroes! But I'm on such a roll right now. Hát én nem így érzem. I'll just resurrect them later anyway. So there's no point anyway. Well, it's definitely had a very positive effect on my mood. Ha Nari, hogy érzed? Neked is very pozitív effektje van a módodon? Hát az, hogy hírókat tölök, annak az igen, de... Thirsty dwarves made their way to the dungeon. Brewing beer takes forever. I thought we were in dungeons here, and not some boring empire building game where I spend 3 hours watching my settlers bake bread. Indeed, brewing the beer turned out to be more than a little tedious. Fortunately, there was a welcome solution for the tech-addicted evil: magic batteries. These could be used in a work unit to power it magically for a short time. Ooh, that sounds just like what I need. All right, go ahead. I've got my credit card ready. Do I get a gift basket if I buy several at once? The teleshopping-tuned evil first had to further research the workshop and then build an infusomat. It immediately set about doing so. The teleshopping evil finally got some shit together. Magát használnak a championok végre. Mizu?
Úgy cica, halló. Jó napot. Jó citulás itt. Mitulás itt. Perfect. Mi lett kerek? Mi történik te? Háromszög fültökétes cica. Munka van? Igen. Hogy fér ennyi munkában a cicában? Talia and the dwarf rejecting evil had driven the dwarves from the underground. These would no longer cause any trouble. And thankfully, they also left their supply of gold behind. Well, that's friendly. Ott van a gyémántod. Tudom, láttam, köszönöm. Mindjárt megyek föl, csak megölöm a fire elementálokat. Vagy hát megpróbálom. Enemies are in the dungeon. Hogyan működik ez még egyszer? Nagyon nem állnátok a magmában. Payday. Oda hülye gyerek. Arra. And that's a few more heroes I knocked off. That would have been a nice assignment too. Talia, do you have to do that? You're just ruining A my... delegation from the distant Northlands was on its way to Tanos's grand celebration. Ez.
guests party their last party. Ez aztán mély gondolat volt. Hát az, hogy ezt hallottad-e? I wish I hadn't purified that one bard. The one with the gold and the wizard. Nagyon jó, most már mekáim vannak. Mi? Mekáim vannak. The first infusomat was ready to go. Now, all that remained was to craft a magic egy kis battery, problémám. toolboxes, Mi? and mana. Oh, Lehet, hogy belekötöttem valakibe, akiben kellett volna. if this keeps up, we won't have Hey! great, great, great grandchildren are up there having a party. Ez azért jó, mert megjöttek a hülye hírók is. The first magic battery had been completed. Now, all that was left was for it to be turned a few degrees to the north under a full moon on a clear night with a light westerly wind, and then for a one-armed Kenovati maiden to speak the magic formula over it while riding a horned wobbleton. I beg your pardon? Just a little joke on my part. All the magic devouring evil had to do was toss the magic battery onto a brewing kettle to boost it. It's payday. Értem, tehát úgy lesz valakiből elite unit, hogy kimaxolom. Jó. Enemies have entered the dungeon. Ó, hogy az enemik nyalják meg a lábújszőrömet. Talia, stop killing heroes! But I'm on such a roll right now. I'll just resurrect them later anyway. So there's no point anyway. Majd az evil-ös izét ki tudod bővíteni. Very positive effect on my mood. Meg a kocsmát is ki kéne bővíteni egy kicsit. A kocsmát. Hát 19 sör fér el bele, azt az nem túl sok.
Nem Hát nem tudom, mennyi foglalkozol... kell. Hát 150 kéne az, hogy robbantsunk, de ugye föl kell mindig szedni, és utána pedig le kell oda pakolni, csak hát ugye ezt lent kell csinálni a izében, tehát... filled about a quarter of the cathedral cellar with blazed beer. With a broad grin, it got right back to work. Additional potential guests were on their way to the festivities. It's good to be back among the living. Can you even begin to imagine lying there dead forever, just waiting to be resurrected? Weren't you in the hall of the goddess, Father? I can't exactly remember, but it was very, very warm where I was. I think that was the goddess's burning light. Aha. Te is így érzed, hogy nem? Miért nincs manám? Nem termelsz? De termelek. Hát 2 nyonyi termelt, az semmi. Nem, de mire megy el? A Magic Infusó izére, amit csináltál. Meg arra a kis lila hülyére, akit leszpónoltál, és most ott szlopikálja kifelé belőled. Evil had intercepted the potential celebrants. Hol? Mi az, hogy hol? Hol a kis hülye? Oh, that looks just terrific. There really seems to be some progress being Balra bent a sörfőző mellett. Work units that would normally be operated by a little snot. The curious evil planned to keep experimenting with that. Ja, most már látom. Fő probléma amúgy az, hogy épp hogy csak pluszba termeled a manát. Tudom, de jelenleg még nem tudok olyan követ bányászni, amivel tudnék nagyobb termelőterületet csinálni. Nem van érdekes. It's payday. Találtam még egy gyémántot. A bal alsó sarokban van, tudok róla. Dolgozom az ügyön. Azt, hogy a távolharci koboldjaimból közelharci koboldok lettek, az zseniális. He? Mondom, megálljuk van, hát most milyen nyelven mondjam még ezt neked? Bard, the one with the gold and the wizard.
Talia had freed an ironhide orc. These strong and fantastically armored creatures were virtually tanks on two legs. Nincs elég hely ágyaknak. 23/23? Az a sima 23, de egy csomó giftelt unitunk is van. Á. Tehát igazából 29 uniton van. Enemies have entered the dungeon. Ja, most már minden unit a Some rajszínű. more heroes I knocked off. That would have been a nice assignment too. Talia, do you... Partygoers from the noble house of Bannisters set off for the festivities. Those guests partied their last party. Máriám. Nincs pénzünk, Szotyi. Arról nem én tehetek. Én nem költöttem pénzt. Hát legalább vagy egy 2 perce. 2 perce? De akkor is azért a házat költöttem, és akkor még volt 9 vagy 10 000, szóval ezt magaddal kell megbeszélgetned, hogy mire fejlesztettél. De miért nem termelünk pénzt? Honnan tudja, Monarchi? Gondolom, valami fontos dolgot csinálnak megint ezek a nyomorékok, hát. Winter nears, but a nice little oil of fire and a few heretics to burn will fix Ott van, termelünk mi pénzt, csak valamire elment az összes. Nem tudom, mit csináltál. PD van! Valaki üsse le.
Ugye azt mondja a játék, hogy az a hold creature-ök mindig satisfied-ok, azért a pénzüket elhozzák. I wish I hadn't purified that one bard, the one with the gold and the wizard. Enemies have entered the dungeon. Ma megint. Never ending story. De most milyen kurva gyorsak vagytok, hé! Has been resurrected in the Horde laboratory. Toj! No. Hát mert nincsenek csatáink. Már nincsen pénzünk. Az Econ Cruinban van, pedig van egy csomó arany kockagyártó potionünk, amiből itt dolgozhatna Szotyi, de hát az nem történik meg. Az a baj, azon te se tudsz átmenni, haver. Min? Tudom miért építesz izét? Alcoholic evil still had to store a few additional potential guests who were on their way to the festivities. Jó, hogy te szólod ide a potionöket és engem szopatsz vele. Mi az, hogy szopatlak? Mármint, hogy pénzt termelek neked? Igen. Én hallod, én úgy szivatlak téged. Igen, a szürke platform az, ami igazán jót tesz a bányászásnak, amit nem tudok kiásni. Creatures are collected. Már ki tudod ásni. Nem. Még mindig nem tudom kiásni. Most esetleg? Nem, még mindig nem tudom kiásni. Nagyon szívesen kifejleszteném a Little Snotoknak a snotkodását, de hát... We need some money for that. Valaki előtte az összes potionünket olyan helyre, ahol nem tudom kiásni. Those guests won't ever be arriving anywhere. Igen, ez is én voltam. Miért mentek arra felé? Man, these heroes, they die faster than flies. Talia! That's just barbaric! Stop it! We are having a party here!
Tessék, mindent tudnak a snortjaid. És 9-es szintűek lehetnek. Talia had freed a warg rider. It could do a great deal of damage to a single target and knock it to the ground. A péker van ezek lent. Így most már jobb, Szotyi? Igen, így már hozzáférek az aranyhoz. Tessék, tettem neked még aranyat. Oké. Csak kimaxoltam a treasure efficienciáját. Le tudnál tenni még egy izét, brewert? Gyorsabban brewoljunk potion-t. Malwars have been discovered in your dungeon. Hát ez hihetetlenül jó. De amúgy nem most már ki azt a követ, amin nincsen még arany, Szotyi, hát oda tudok tenni neked még aranyat, édes istenkeim. Közben átpakolod a hordókat? Aha. Payday. So now we've released all those champions from their cages. Time to blow up that party. Son, you've had the prisoners eliminated. Ha! That's my boy. Jubilant supporters of the clearly good and legitimate King Halfran were on their way to Tanos' feast. I can feel it in my bones. Winter nears. But a nice little holy fire and a few heretics to burn will fix that. Nem ez. Ilyet. And that's a few more heroes I knocked off. That would have been a nice assignment too. Talia, do you have... Talia and the party-crashing evil had intercepted the potential celebrants. Jó. Kifejeztem neked valami hasznosat. Mit? A komplex csapdákat. Meg tudod nézni, hogy milyenek vannak benne egyáltalán. Ja, ezeket én néztem azok már, amikor elkezdtük. Én nem értek ez ilyen lovakhoz, anarchia. Az előzőeket értettem, azok működtek.
Szóval, hogy szeretné megjegyezni, hogy te csinálod a lenti részt, ha szeretnél velem swappolni esetleg... A régi varázslatok még mindig működnek. Azok, hogy konkrétan az orkok, meg a goblin, tehát hogy annyira... szegények. Az, hogy mílik lettek, az nagyon nem tett jót nekik. Egyszerűen nincsen ármorjuk hozzá. Szutykos 2-es páncélja van szegényeknek. Kiröhögik őket. És a potionokat miért nem használod amúgy? Hogy azokkal tudod gyorsítani a különböző dolgoknak a termelését. Another dead creature has been resurrected in the Horde laboratory. So, do you remember anything else from back then? So the last thing I remember is Thanos killing me. Így gyújtrakozásokat nem jól telik eddig a kicsőkösök a streamhez. It's good to be back among the living. Can you even begin to imagine lying there dead forever, just waiting to be resurrected? Weren't you in the Hall of the Goddess, Father? I can't exactly remember, but it was very, very warm where I was. I think that was the goddess's burning light. Aha. Hogy is úgy érzi, hogy az a goddessnek a burning light-ja volt. Azt hiszem. Na, rohangál az összes nyonyi. Miért hiszik ennek a fasznak, hogy ő ez jó fejember? Akkor egy pöcs. Szerintem befejeztük a mappot. Még egy picit mielőtt befejezed a mappot. Miért? Nem fejezheted így be. Hogy? Hát csak így. Hát de most akarom befejezni. Mi? És nem tudom befejezni? Miért te fejezzem be? Hát előtte meg kell néznem valamit. Értettem. Enemies have entered the dungeon. Igen.
Mit szeretnél megnézni? Majd kiderül. Értem. Ja, meteor mennyire fáj? Nem. A delegation from the distant Northlands was on its way to Tanos's grand celebration. Ja, hát ez zseniálisak. Szerintem ők az egyik legjobb banda. Egyszerűen az, hogy van perma healeljük, aki még rezzelni is tud, hogy a champion unittá változik. Plusz amúgy ezek a srácok ütnek, mint a lóvere, és az... Igazából egyedüli probléma velük van. Hát ők legalább stunlockolnak, de ezek a srácok azok annyira semmit nem, csak ez valami hihetetlen. Oké, most mire várunk? Még mindig? Mert várunk valamire. Megépüljön a csirkém. Milyen csirkéd? Milyen csirkéd? Ezt nem értheted. Értem. Értem, én nem érthetem. Mit is nem értek most? Vagy megérted, hogyha elkészült. Figyelj már, ez mi ez? Hát... Az mi a tököm az ott? Mi ott van nálad? Az egy csirke. Mi van? Várd ki a végét. Fejlesztem a gnoblár farmot? Minek? Mert nem tudom, hogy jobb csirke legyen. Fingom nincs. Payday. Hogy mi történik? Hol csinálsz valamit egyáltalán? Hát a jobb alsó bejárattól nem messze. Én most betettem az orkuszodat a monásba. Mi ez? Ring of Fire, melee attack. Mi ez a... Mi ez? This is it. És szeretnéd letesztelni? Hát igény volna rá. Ja. Oké. Akkor... Ajaj, de fönt jöttek be most. Kergesd őket ide le. Nem tudok. Enemies in your dungeon. Nem tudok csinálni. Ne csak azt építsd meg, hanem minden mást is. Többit nem építed meg? Csak mindegyiknek akkora hely kell bazzeg, hogy beszarsz. Hát Szotyi! Hallod, ott van attól a csirke ágyú mellett egy egész játszótér neked. De már jönnek lefelé. Ugyanitt? Ugyanitt tartanak, igen.
carnivores have appeared in your dungeon. Enemies are in the dungeon. Úristen, mik ezek a vadállatok, amikkel mászkálsz te? Azok a srácok. The boys. Vannak ork bajnokok, goblin bajnokok, kobold bajnokok, meg naga bajnokok. Ott lősz, Szotyi! Láttad? Nem maradtam. Ah. Úristen, és ilyenkor újra kell tölteni? Hát ez Szotyi, valami borzalmas, ez szar. nem, mert hogyha ezt beteszed a csirkeágyú mellé, beteszed a csirke mellé. Hát akkor is kell neki konstrukciós doboz is. Hát hogy ne kéne? Na tessék, most lőtt még egyet. Supporters of the clearly good and legitimate King Halfrek. Hát de ha legalább sebezne. Sebez, hát sebez az. Jó, de azt ne felejtsd már, hogy ezek mind híró, vagy izék, ezek veteránjújtok, amik itt vannak most. Hát azért ez az úgy sem olyan, hogy így holnap reggel meg tudom csinálni, hanem így. Hát jó, de lehet, hogy mondjuk lenne 4 darab egymás mellett, érted? Hogy egy ilyen igazi rendes tüzérséged lenne, nem csak egy ilyen tyúk, ami el van tévedve, akkor... Az a bajom vele, hogy rohadt nagy. Nagyon sok helyet foglal. De másunk sincs, csak helyünk, Szotyi. De ameddig a feketét nem tudom kivágni, addig ez nem így van. Jó, de most az meg azért nem lett megcsinálva, mert mismanagelted az ekónkat. Persze. Hát de tényleg. És szerinted nem? Hát szerintem én nem tudom mismanagelni a te vízhangodat. Berakhatom az utolsó hordót? Meg most megnézed, most föntebb vittem a 3-as szintreket, most már 188-at sebez 75 helyett. Hát az már úgy inkább baráti. És csapkod a szárnyaival! Szotyi! Csapkod a szárnyaival! Hát persze, hogy csapkod a szárnyaival. Hát takarolj már! Ha fölhívszod ezeket, akkor pörög. Csapkod a szárnyaival. Geniális. Ennyi kész. 10/10. Amit csinálunk? Igen, baromságot. Hol van ez a hülyeség? Itt van. The cellar below the cathedral was filled to bursting with glazed beer. Talia and the explosive evil went about setting off the fireworks with huge grins on their faces. Oh, I can hardly wait. Time to push the big red button. Olyan nyomom meg a... Hát ott a jobb felső sorokba. De várjál még egy picit. Most jöttek be. De azok fönt jöttek be. De mindegy, jön lefelé egy banda. Meg akarod nézni a Birnont? Aha. Jó. Az a baj, hogy szegények el lettek dobva megint a faltól. Na jó, de gondolj bele, annak a túloldalára leépítesz pár ágyút, aztán átlövöldöző, még azok a magmában szenvednek. Amúgy így ezt a Golden Potion-t, ezt nem nagyon termelik túl a srácok. Legyen meg a fülük tövét. Figyelj, hogy jönnek! Jönnek, repül a csirke!
Hát azért a bírókanon azért az... Ja, mondjuk azért ezt ne felejtsd, hogy a sör kell, a másikhoz meg csirke. Igen, de mellette ugyanúgy szükség van hozzá ezéhez. Na jó, de látod egy csirke, meg egy sör, meg egy sima T2-es védelmi rendszer már megfogja a kibaszott legendáriásos hírókat is. Látod? Your gold vein is nearly exhausted. Na most elrobbanthatok? Azt... Csináljuk egy screenshotot, hogy egyszer volt ilyen sok pénzünk. A fine dust indifferent evil had ignited a fulminant display of fireworks. The Cathedral of Light was now just a smoking crater. Igen, Mákos Spagetti, ez valamennyire hasonlít hozzá, bár kicsit másabb mechanikával működik. Attól függ, mert az 1-2-3-nak van egy speciális játékrendszere, ahol az a célod, hogy becsald a hősöket valahol magadhoz, és kevesebbet harcolj fönt. Itt inkább egy kicsit ilyen offenzívebbre mentek át, talán azt mondanám, tehát fönt több a harc. Ezek változtak. Good. Can I just sit out on my balcony and drink wine for the rest of the game? But the news of Tanos' passing was premature. He and Tristan had survived the explosion. Talia, you evil bitch. I knew you'd show up, but you won't get me that easily. How the hell did you guys survive that? Tristan and I were dancing on the table during the explosion. 100% solid oak. 30% off if you picked it up yourself. Who can say no to that? Stupid brand name merchandise, but whatever. I'm actually rather happy. Your survival means that I can now kill you again! Evil will never triumph over me. Well, at least not twice. Die, Talia! Bár én azt mondanám, Spagetti, hogyha játszani akarsz a játékkal, szerintem a legelejétől érdemes kezdeni a Dungeon 1-től, hogy értsd nagyjából a sztorit. Nem azt mondom, hogy annyira rémesen mély története van, viszont szerintem érdekes. Jó. Full Undeadre kell mennünk, Szotyi. Az jó, azt szeretem. Az egyik achievement, hogy csak Undead creature-ünk lehet. A másik, hogy kell valami Ghost Hero-t csinálunk, ami nagyon jól hangzik. A következő pedig az, hogy az 50%-át össze kell törnünk a sírköveknek. Azt mondja, Lach, ez teljesen jó lesz. Tanos and his foster daughter Talia once again faced each other in a merciless battle. Tanos had rounded up the last of his allies to resolve the battle once and for all. Father, do you really want to go that far? Talia may have lost her way, but in the end, surely we can still talk to her and come to an agreement. Son, I am impressed with how much you still believe in the good in your stepsister. But the time for talking is over. Talia was able to get me once through my goodness. That won't happen to me a second time. The Gauntlet of Finitude gives us a chance to beat Talia. Rise, men! It is time once again to enter the service of good and incinerate evil once and for all in the purifying fire of the light. És még mi vagyunk a gonoszak. Aha. Tanos used the Gauntlet's power to revive the heroes once again and call them back from death. They rose from their graves and marched towards the dungeon as Tanos commanded. Onward,
You noble warriors, receive the blessing of the blazing flame and bring doom upon my foster daughter. As if a few old heroes from the last century would still have anything to say about Jaj, ne az egy snotiska, hogy abban fusson. trained and the creatures polished. Or the other way round. Whatever. Time to die, old man. The insidious evil's traps performed admirably. It was certainly an excellent idea to increase their number. Tanos was protected by the gauntlet of finitude's power, but Talia knew that its power was limited. Then we have no choice but to wait until Tanos runs out of juice before we can take care of him. But then, at least I have time to choose a beautiful new spear to stick his head on this time. Jó. Teljesen lényegtelen, és lényegtelen. Igazából a spelleket nem tudom megnyitni. Van megnyitva ebből csak a... Hát kb. Templet. Lesz 500-unk, akkor mindjárt előrántok neked egy ajtót. Nem, ajtód van alapból, várjál. Addig ütőt jó szokozást. Megérts, köszönöm, hogy voltál, jó ősziket, jó pihenés neked is. Remélem jól telt eddig jó volt a stream, bocsánat. Muaddi neked viszont nagyon jól telt eddig a heted, és jó szokozást a streamhez. Háromra kell fölvinnem, tehát szükségem van még 650 evil-re. Ó, az kemény lesz. Úgyhogy most egy kicsit ne költs pénzt. Bocsánat, nem, költened kell, mert elkezdesz kívánjászni egy Blightnak való szobát? Templomnak való szobát? Éppen azon dolgozom. Az vagy le fogsz állni a pénzbányáslással, mert túl nagy szobát ütöttél ki.
herbivores have been discovered in your dungeon. Marches under the sun as we speak. Blasphemy! Forward! Throw that garbage back where it came from! Enraged by the researching evil, Tanos set his troops in motion. An increase in attacks was inevitable from this point on. Nem volt semmilyen támadás eddig. A combat-heavy patrol walked the graveyards here to keep an eye out for grave robbers. They're right on the money with Tanos and my dim-wit stepbrother then. But of course, they don't get questioned. I do. It's probably because I'm a dark elf. Damn racists. And the general of the absolute evil's army of the dark. Yeah, well, that too. Senki nem lehet tökéletes. The unscrupulous evil had slain a hero in the dungeon, as so many times before, by the way. But now, it was contemplating whether it might be time to build an ice tomb. There, dead heroes could be brought back to join the prowling evil side as wafting ghost heroes. That would be something. Then you more or less make the heroes fight for us. All right, you little snots. Build an ice tomb. Erect a hero's grave and drag those mutilated hero corpses over here pronto! Kérlek szépen, Szotyi, az Ice Tomb az elméletileg építhető. Tudom, látom. The wood-smashing evil had destroyed the first coffin, putting a bit of a stop to Tanos's crazy plan. Az a baj, azzak, hogy mennem kell lentre, már azok faszok megérkeztek. Foster daddy. Guess that makes you look pretty silly, hmm? Forward, creatures. Grab the nearest coffin, chop it up, and use it as a litter box. Azt mondja, hogy kell. My friends, it is time to visit one of these graveyards. Tanos and his fanatical followers, along with Tristan, set out to jump through a portal to one of the graveyards. It would be exciting to see what they would do there. Probably pick themselves out a couple of nice graves and coffins. Come on, creatures. Let's reduce them to mush. Let's pound them into dust. Let's cover them in vinegar because it burns. Szuper, Francia teleportált az a pöcs. This looks like the perfect spot. Son, this is where we will find more good, strong fighters for our cause. In a graveyard? Father, I am not sure if this is really the right way for the light. Naturally, son. Just trust me. I have the gauntlet of finitude and the goddess's support. Bringing a few noble warriors back briefly from the realm of the dead for a good cause is in no way reprehensible.
Nem tudom, hogy hallottad ezt, hogy visszahozni halott hősöket, az jó dolog. And so Tanos sent resurrected heroes marching towards the warding evil. Én ezzel tisztában vagyok a Narhi. Nincs is jobb dolog a világon ennél. The merciless evil had destroyed all the coffins in a graveyard. Tanos would no longer be able to use them. That's exactly the way it's supposed to work. Well, somehow it's a little weird that we, the evil, are now destroying graveyards so that Tanos, the good, can't use the corpses there. Still, it's essential in helping to define Tanos's character, so that the person in front of the screen also understands that he's a rotten person and deserves every ounce of the beating we've given him. Bejöttek, látom, mindjárt megyek le. Nem, ezek valami... Ja, pókó! Le kell mennem, őt szétterjednek. Good. You have a point there, that's true. Kéne még 30, és akkor tudni neked visszajön, hogy már az elsőféle követ ki tud bányászni, azt nagyokkal. Your little snots have dug up a spider. Ó, bazzag, nem igaz! Ja! Hát, dolgozok! Ja, csak most egy kicsit le vagyok gyengülve miatt. A spideres téma miatt. Is that all you've got, Daddy? Your pathetic heroes can't even come close to beating me. Úgyhogy nem igazán van pénzünk, azt... A dél felé van az aranybánya, amit elkezdhetnél kiásni. Megyek. Hogy értem, hogy beütöd a workshopot, de mi a péknek? Nincsen pénzük, hogy használjuk. It's payday. Tessék, azt mondtok, ki tudják ásni most már a szürke követ. Északit is megnyitottam. Köszönöm. Hogy indokatlan mennyiségű pénzre van szükségem. Egy pillanaton a és adom. Hadd nekem egy fél pillanatot, jó? Hadd. Ugye, adtam neked szürkekőbontást. Tudom, azzal fogok dolgozni. Növelhetem a snotjait számát. More coffins were destroyed by the lumberjack evil's creatures. Lumberjack evil creatures. Igen, mi ilyen különböző neveken futunk, attól függépp, hogy Azt mennyire... tudom, de ez nem tudom, hogy honnan jött. Hát mert fát, érted, fa?
Szétvágod Lumberjack! Jó, mert hogy a koffin maga a fából van. Aha. Ja. The destructive evil had cleared out a graveyard. Tenos would not be reviving any heroes here. Don't worry, son. We will win this battle, and good shall prevail. Maybe later, we can even resurrect Talia and try to convert her to the good. Would you like that? I think so, Father. I hope you know what you're doing. Of course, son. Ahogy ne tudná! Enemies are in the dungeon. I have need of you, heroes of the past. Rise up to once again serve the good. Receive the blessing of the sacred flame and prepare to destroy evil. And should you not succeed, know that I can summon more heroes from their graves at any time. The undead evil now had an ice tomb complete with a fancy hero's grave at its disposal. All that was needed now was the corpse the process to be set in motion. Látom. She can already all the money. Ja, hogy ezt így elismerted. Az... 1800-ba kerül egy vámpír, Szotyi. Ja, és most már all vámpír sereggel megyünk. Nem, csak kell belőlük annyi, mint ahány Bonelordon van. Hát most, Szotyi! Még több pénzt, még több cuccot. Ennyi. Most már faszán vagyok, csak snotokra fogok gyúrni. Igaz, hogy egy csomó minden még kéne, de nem baj, azzal ne foglalkozz, megoldom. Mit csinál az Ice Tomb? Hogy a faszomba használod az Ice Tombot? Most pedig ki fogunk jönni. Adjon ki. Hogy kapcsoltad be az Ice Tombot, hogy dolgozzon? Nem tudom, oda ment egy kis snot, nem? Nem látom. De abba is maradt. Lehet, hogy bement egy élőhalat csinálni benne, vagy nem tudom. Nem kéne beledobálnom úgy hullákat? De a hulláid azok... Igen. Ahhoz kellenek hullákok. Értem. Oda fönt van pénz, hogy nézd. Tudom, azért vársok oda. De azt a nagy küvet nem tudod fölvenni? Ez? Így, és mondjuk így csinálni vele? Igen, hogy így, érted, legyen valami. De tiszta vagyok, de csak most ástam ki. Szeretnél még snotot? Szeretnél még mélyebbre ásni? Mit szeretnél? Még mélyebbre szeretnék ásni. The trampling evil had destroyed additional coffins in the graveyards and had completely secured one graveyard. Tudok harcolni egy kocsmával.
Kocsmában, vagy kocsmával? Meg tudom támadni Baba Yagának a A kocsmáját. new graveyard patrol set out Yeah, ready to Tom. be intercepted by Talia and the ambush planning evil's army. Enemies are in the dungeon. Mindent ki tudsz bontani mostantól. És akkor ez a kockfejlesztés Nem, még tudok egyet fejleszteni, de nem tudom, hogy mi az, most éppen nem arra figyelek. Make ready! Come, brave fighters for the good. Rise from your graves and follow me into battle. Hey, son. There seems to be a small snag with the gonosz. I was trying to resurrect a lot more heroes. I'm afraid its power is used up, Father. Perhaps it will recharge over time. That is heresy. How am I supposed to do the work of the goddess and the purifying flame like this? One of you is an unbeliever. Confess! In his rage, Tanos struck one of the heroes, an amazingly evil act that earned him, well, evilness. Interestingly enough, this seemed to charge the gauntlet of finitude. Aha. Be kell dobálni hullákat az Ice Tomb-ba. Here, you brave warriors. És akkor Receive dolgozik. the blessings of the goddess and the light. Now Tanos is going completely nuts again. And just for the record, I killed the freaking goddess of light! Onward, defenders of the true good. Take off your musty robes, and then off to battle. The calling heroes from the grave evil had summoned its first ghost hero. It gazed with satisfaction at the newest addition to its army of evil. It's payday. A gold vein is almost exhausted. Enemies have entered the dungeon. Ez bazd meg! Faszomba hagyjál már békén.
Nem tudsz még hősöket föléleszteni amúgy? Your enemies are a marauding Dolgoznak rajta, vagy én nem tudom. fallen heroes. Nem. Be van oda téve valami? Nem tudsz felvenni egy hullát, az belehajítani abba a cuccba? Nem, elég volt ide ledobnom a földre és automatikusan belátotta. Szerintem egy ilyen cucc egyet tud bekapcsolni. Vagy egyet tud visszahozni az életbe. Akkor... Lehet, hogy elhasználtam az Evilness-edet. Igen? Aha. Ez nagyon jól hangzik. Egy ilyen cucc, amivel visszahozza a hullákat, Radio's evil had 50 vanquished Evilness-be another kerül. wave of Tanos's heroes. Your little snots have completely mined out a gold vein. Hogyha egy kérdésem van, meg tudod állítani azok a szorok, akik jönnek, vagy nem kellett? Nem tudom, mivel állítsam meg a kezemmel? Hess innen! Menjetek innen! Rosszak vagytok! Amúgy azt tudod, hogy mivel most telepakoltad 0 darab hulla lehet abban benne, és a kapacitét kinulláztad, azt vágod. Tehát nem vagyok vele tudsz beletenni. alarhi, mindenre föl vagyok készülve. Értem. Lehet, van mindenre fölkészült gonoszt. Another graveyard patrol set out on its rounds. Jó. Húzatok ki innen, és menjetek rá, légy szíves arra kurva kibaszott paladinra? Vagy priestre, bazd meg, ti nyomorult szaréletű. De miért a Stoneguardot ölitek, ti szánalmas szarfaszúak? Istenem. Jó, mert amúgy 5 hírót kéne visszahozni. Tudom. It's payday. Father, it somehow feels wrong to tear these noble warriors from their graves. They fought their battles for good decades ago. Ha! But you resurrected me too, son. I don't see anything wrong with it. Father, what are you doing? You just accidentally knocked this man to the ground. I'm doing excellently, son. Don't worry. I'm sure he was a heretic. So in fact, all I did was purify a poor lost soul. But I'm fine. Look, I can pull out trees and crush rocks, just like this one. Tanos indeed seemed massively strengthened by the gauntlet of finitude and crushed the rock before him. This had Actually bele kell dobni a hullát a izébe, a gépbe. Hol egy hulla? Az egy hulla? Away with you, you grave robbers! Leave our forces passes in peace! You dare to oppose the holy light on its mission? May the goddess of light embrace you! Father, what are you doing?
Are you out of your mind? You're killing innocent people here. Don't worry, son. I have this under control. This pathetic lot can't fight, and at best are prey for your depraved sister. I merely did them a favor. We can make good use of their strength in the fight against evil. After all, I can just resurrect them later. The fireproof evil... To arms, dead brothers! Receive the goddess's blessings! What? What's this crap? I just killed that goddess in the last game. And now, descend into the underground and bring death upon the creatures of evil. Nem állunk túl jól a Blight-tal. The destructive evil had cleared out a graveyard. Tanos would not be reviving any heroes here. Ne idézgessetek már, sétáljatok, hogy jó Isten szállítsa meg a fejeteket! There are enemies in your dungeon. Ezek nem Enter the Dungeonba, ezek, hanem már itt vannak bent. Na jó. Visszak oda dolgozni. Ne is. Jó, hát ez fagd. Hogy fag? Ja, látod. Mondta. The Potarian evil had created a ghost mage. Do you know what its ghostly robe is made of? Voldemort. Is that all you got, Daddy? Your pathetic heroes can't even come close to beating me. There are enemies in your dungeon. Kéne majd Blight. Mit akartam mondani? Táncszoba, bocsi. Hülyeséget mondtam, táncszobára lenne szükségem, Szotyi. Your little snots are completely mined out of gold there.
Don't worry, son. We will win this battle, and good shall prevail. Maybe later, we can even resurrect Talia and try to convert her to the good. Would you like that? I think so, Father. I hope you know what you're doing. Of course, son. Father, I think we should pull back and talk about what's happening here. This is not the way it was supposed to be. We're the good guys. Of course we're the good guys, son. You must never doubt that. But that doesn't mean we always have to turn the other cheek. Good must triumph. We can use the gauntlet to fix everything later, just like we did with the dead heroes here. Follow me, you brave champions of good. Receive the goddess's blessings. How many times do I have to say, I already killed that goddess? Hello? Are you even listening to me? Into battle! Destroy my foster daughter and her wicked work! For the light! Kocsolábon forgó ház átsétált rajtam. The Colossus breathed its last. This earned the cruel evil quite a bit of evilness. Ne is szeretne amúgy az evilness-szel valamennyit dolgozni a főnök is végre. Talia had defeated a wave of Tanos's heroes. What? You desecrated another graveyard? Talia, you ruthless monster! I'm going to redo your makeup with a rusty nail. Now, that doesn't sound very paladin-like, foster father dear. Time to die. My portal will soon be ready, my friends. Remain vigilant and let us do good. Szotyi, valahogy tudsz pénzre még szert tenni? Whose access as chance would have it was also blocked by a rock. With one mighty blow, he destroyed the rock. An uneasy feeling crept over Tristan as his father once again approached the ignorant and unarmed villagers. Father, stop this madness! We can't let more innocent people die just to fight my sister. Don't worry, son. Once we win, we'll bring them all back. The way you brought me back. No, Father. I can no longer be a part of this. Then step aside. Get out of here. Traitor. Do not stand in the way of the light and the eternal flame. I will personally take care of this and eradicate evil. Tristan did not dare to confront his father and ran away. All that was left behind were the unarmed villagers and Tanos with a mad glint in his eye. No? I'm way too young to die. I was going to take a trip around the world and... Strengthened, Tanos set out to resurrect new heroes. Hogy a fenébe volt egy csomó olyan graveyard, ami nem volt bejelölve. And prepare to destroy evil. And should you not succeed, know that I can summon more heroes from their graves at any time.
Hogy itt táncterem van. Jó. Enemies are in the dungeon. Az aztán mind, amit sebzek? Az kemény, apa. Enemies are in the dungeon. Retties lassan lépnek szinte egyszerűen az embereink. Snake? How dare you interfere with my plans like this? May the goddess have mercy on you, for I shall have none. Ha! I killed your goddess, and pity is something I had to look up in the dictionary. You worn-out sack of dead meat. You should climb back into the grave you crawled out of. I'll be more than happy to help, too. De miért azokat veszed föl, nem az izéket? Hogy, baszki, ott vannak a már élő hősök, vedd föl, hogy... Nem szeretem az élőhattakat, még mindig nem szeretem az élőhattakat, annyira tetvesül nincsen damage annak a bandának. Semmit nem csinálnak. Oi, that's right. And it's about time we got out of here. Go, Tanos. The thing with the dark elf brat will have to wait until later.
What? Hold it. You still have a nice date with a spear waiting for you here. Not today, Talia. I just need a little more of that power, that evilness, to charge the gauntlet. Only then can I destroy you and enable good to triumph. Damn paladins with their stupid portals. All right, creatures, swing those hooves, get the lead out, and get after Tanis at a gallop. Forward! And so, together with the pursuing evil, Talia set out in pursuit of Thanos. És szerintem nem lett meg. De az under deficiency meg lett. Ó, anyám. All's well that ends evil. Thanos had discovered that he could charge the gauntlet of finitude with evilness. It seemed obvious for him to perform evil deeds in exchange for letting the common good win in the end. No de, srácok, ennyi lesz már a stream, és egy kicsit tovább mentünk a stream időn. Szerintem ez az utolsó map amúgy, ami most jön, tehát tökéletes lesz. Nem tudom, hogy mikor fogjuk ezt befejezni Szotyival, még ránézek majd egy kicsit online az utolsó mapra, és ha igen, akkor lehet, hogy pénteken berántom Szotyit a stream kezdésre, és akkor ezt befejezzük tulajdonképpen ezt, aztán pedig Root Raiderre váltok. Ha pedig még sok van hátra, akkor lehet, hogy ezt egy kicsit most eltoljuk. Na és csak köszönöm szépen a figyelmet, köszönöm a mai követéseket, a mai visszafogat, a mai rédeket, és az izolatok, és a mai csírt is. Találkozunk pénteken, amikor alapvetően Root Raider a terv, vagy hogyha csak ez az egy map van hátra, akkor még ezt befejezzük. Minden esetre köszönöm szépen a figyelmet, és sem mindenki érezte magát. Aki nem találkozik a hét további részében, a további kellemes hetet kívánok, és kellemes hétvégét. És jövő héten szerintem hétfőn, szombaton reggel 8-kor majd kezdek, aztán mindenki jön, amikor jön. Valószínűleg az első nap lesz betéve, aztán pedig a cheer-soup dolgok, meg ugye az, hogy itt vagytok, az majd segít abban, hogy tovább tudjuk csinálni. Valószínűleg úgy van tervben, hogy pénteken fogom befejezni, csak nem, szombaton fogom befejezni, ugye vasárnap az a 24. Annyi van, amit mondok előre, még egyszer, hogy csütörtökön lesz egy hosszabb kihagyás, akkor egy karácsonyi buli már le lehet beszélve, és azt nem fogom kihagyni. Hogy mi fog menni majd az alvási meg a pihenési idők alatt, valószínűleg a Lords of the Fallen-nek a végigjátszás, amit én is hogy csináltunk. Tavaly volt az Elden Ring, most Lords of the Fallen lesz. Köszönöm még egyszer a figyelmet, jó szépen kívánok, srácok, és szevasztok!